Om Gyānatimirandasya Gyānanjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Langayate Girim Yat Kripatam Ham Bande Shri Gurun Dinataranam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Welcome everyone. Mindenkit szeretettel üdvözlök. As we continue with the fourth canto of the Śrīmad-Bhāgavatam. Folytatjuk a Śrīmad-Bhāgavatam 4. énekének a feldolgozását. We are in the third session out of 4 in this. A 4 részből álló sorozatnak a harmadik alkalma van most. A previous session was 2 weeks ago. Time's really flown. It feels like a few days. Az előző alkalom az 2 hete volt, de az idő úgy repül, mintha csak pár napja lett What did volna. we speak about in the previous session, or who was a primary personality? Ki volt a fő személyiség az előző alkalommal? Dhruva Maharaj. And today we continue with King Prithu. Most pedig folytatjuk Prithu királlyal. And his ideal leadership. És az ő tökéletes vezetői képességeivel. His exemplary personality. És olyan példás személyiségével. But actually, before he arrived, there was a leadership rollercoaster. De mielőtt ő megérkezett, egy egész nagyon komoly ilyen hullámvasút, vezetési hullámvasút utazás volt. And so we'll be speaking a little bit about that. Tehát arról is fogunk egy kicsit beszélni. And how it came about that the Lord empowered this personality. He's a Shakti Vesh avatar. How he empowered this Lord in order to be the perfect ruler. És tehát akkor arról is fogunk beszélni, hogy is volt az, amikor az Úr felhatalmazta ezt a személyiséget, mint egy Shakti-vés avatárt, hogy egy tökéletes vezető legyen. And what can we learn for our lives from his example? És hogy mit tudunk mi a saját életünkben hasznosítani tanulságként ezekből a történetekből. There are so many great personalities in the history of time, in the history of the planet. Ennek a bolygónak a történelmében nagyon-nagyon sok nagy személyiség volt. But Shukadev Goswami and Sutta Goswami, they chose to speak about King Prithu. De Shukadev Goswami, Sutta Goswami úgy döntött, hogy Prithu királyról fog beszélni. So why? What is the purpose of this pastime? Mi a célja ennek a kettelésnek? So we'll be mining some of those lessons today. Tehát akkor ebből próbálunk tanulságot Before we meríteni. begin, as always, we have some prayers to Śrīmad-Bhāgavatam. De hát mielőtt elkezdjük, a szokás szerint akkor elmondjuk az imákat a Śrīmad-Bhāgavatamhoz. We do as always in call and response. És akkor ezt ilyen felelgetősbe fogjuk. Sarva Shastabdi Piyusha Sarva Shastabdi Piyusha Sarva Vedaika Satphala Sarva Vedaika Satphala Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Lokaika Drikprada Sarva Lokaika Drikprada Sarva Bhagavata Prana Sarva Bhagavata Prana Śrīmad-Bhāgavata Prabho Śrīmad-Bhāgavata Prabho Kalidvanto Ditaditya Kalidhanto Vaditya Shri Krishna Parivartita Shri Krishna Parivartita Paramananda Pathaya Paramananda Pathaya Prema Varshyakshirayate Prema Varshyakshirayate Sarvada Sarvasevyaya Sarvada Sarvasevyaya Shri Krishnaya Namostute Shri Krishnaya Namostute Madeka Bandhu Matsangin Madeka Bandhu Matsangin Madguru Man Mahadhana Madguru Manmanamada Madnishtarka Madbhagya Madnishtaraka Madbhagya Madananda Namostute Madananda Namostute Sadhu Sadhu Tattayin Asadu Sadhu Tadayin Sorry, Sadhu Sadhu Tattayin Asadu Sadhu Tadayin Atini Chochatakara Atini Chochatakara Hanamuncha Kadachinma Hanamuncha Kadachinma Premna Hrit Kantayospura Premna Hrit Kantayospura. We do have a lot to go through today, but we're going to read the translation in Hungarian.
We do or you don't? Igaz, hogy nagyon sok teendőnk van ma, de azért elolvassuk a magyar fordítást is. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó nektár, amelyet az összes védikus szentírás óceánjában kötültek. Ó a védák legkiemelkedőbb transzcendentális gyümölcse. Ó, te vagy minden lelki filozófiai következtetés égkövével rendelkezel. Ó, te vagy, aki spirituális látással a világ minden emberének. Prabhu, since you're standing. Ó, hajstalan bakták életlevegője, ó Uram, te vagy a nap, amely felkelt, hogy elosztassa a Kali Yuga sötétségét. Te valójában Krishna vagy, aki visszatért közénk. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, tiszteletteljes fordulatomat ajánlom neked. Olvasásod által az ember transzcendentális boldogságot ér el, mert szótagjaikból a tiszta Isten esője hullik az olvasóra. Téged mindenkinek mindig szolgálnia kell, mert Krishna inkarnációja vagy. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó egyetlen barátom, ó egyetlen társam, ó tanítóm, ó nagy gazdagságom, ó megmenetőm, ó népszerűség, ó boldogságom, tisztelettel teljes fordulatomat ajánlom neked. Prabhu. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ki szentét a szete személységteleneket, ó a legelesebb tette felszabadítója, ó a csodálatot, ó élően szívesen, és dolgomban, és miért tiszta szeretet kísérletében. Granth Raj Śrīmad-Bhāgavatam ki Jai. Jai. So, we discussed, today is the 3rd of November. Okay. Tehát ma van november 3-a. Right, so around 3 weeks ago we had the first session. Körülbelül 3 hete volt az első a találkozásunk. And we discussed Shiva and Daksha, the Daksha Yagya. Megbeszéltük ugye a Daksha jagját. 2 weeks ago it was Dhruva Maharaj. 2 hete volt Dhruva Maharaj. And today we will be discussing the leadership rollercoaster. És ma pedig megbeszéljük ezt a vezetői hullámvasutat. So like I said, there's a lot to talk about today. It's 11 chapters we're covering, 13 to 23. Most 11 fejezetet kell feldolgoznunk. Many details are there, of course. Persze nagyon sok részlet van itt. And we'll be summarizing some of the main aspects. És a fő szempontokat fogjuk összegezni. There's a lot to think about in these chapters. Nagyon sokat lehet gondolkozni ezeken a fejezeteken. Someone said to me a couple of weeks ago that can't we go through the Bhagavatam verse by verse? Valaki azt mondta nekem az napokban, hogy nem lehetne az egész Bhagavatamot versről versre feldolgozni. Purport by purport. Minden magyarázatot külön-külön. And then I said, how about line by line? És akkor én azt mondtam, hát és soronként esetleg? I said, word by word. Szavanként? There's unlimited detail. Korlátlan mennyiségű részlet van. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur once was giving lectures on the Śrīmad-Bhāgavatam. A Bhaktisiddhanta Saraswati egyszer adott egy előadást a Śrīmad-Bhāgavatamról. I'm sure I've said this before. He did 3 months. Every day, 3 hours in the morning, 3 hours in the evening. 3 hónapig, minden nap, délelőtt 3, délután vagy este 3 órás előadást tartott. 3 months. 3 hónapon át. You know how far he got? És meddig jutott? Mit gondoltok? 1-1-1. First canto, first Az első, chapter, first verse. első ének, első fejezet, első verse, Yeah. ezt dolgozták. Just that one verse, Janmadhyasya yaton vayaditaras charteshva vigya surat. Just this one verse, 3 months. Tehát erről az egy versről 3 hónapig lehetett napi 6 órában előadni. So this course could go on for years, decades. Hát itt ez a kurzus akár évtizedekig eltarthatna. Yeah, we'll all grow old and grey hair and Megöregszünk, őszhaj. of course that's going to happen anyway. Persze ez úgy is megtörténik. But we're trying to balance it so that we have a certain pace. You know, I've done this, I've covered the Bhagavatam, 1 canto in 1 session. Ugye, tehát ezt egy megadott ütemben, megfelelő ütemben kell csinálni. Ugye én ezt egy éneket egy ülésben dolgoztam fel. That's another way of doing it.
Ez is egy módja. But I felt it was really summarizing. De az már annyira nagyon-nagyon összegezés. So it's kind of balancing a little bit. Tehát itt megpróbálom ezt a kettőt valahogy egyensúlyba hozni. And still there's so many beautiful, wonderful lessons És annyi csodálatos, szép tanulság van ezekben, which we can take away from these amiket chapters, így hazavihetünk even in magunkkal. the short time that we have. Még akkor is, hogyha csak ilyen rövid időt fordítunk rá. And then of course we'll be continuing in 2 weeks' time. Next week is a Holy Name Day. Ugye 2 hét múlva találkozunk újra, mert jövő héten lesz a Szent Névnap. And then in 2 weeks' time we'll continue with the final session on the 4th canto, which is all about King Prachina-Parishad. És akkor majd 2 hét múlva lesz az utolsó előadás ebben a sorozatban, a Prachina-Parishad király. And then some point next year we'll continue with Canto 5. És aztán majd egyszer folytatjuk az 5. énekkel, Krishna Willing. amennyiben Krishna is akarja. I always add Krishna Willing because ultimately everything depends on Krishna. Azért mondtam, hogy ha Krishna akarja, mert végső soron minden rajta függ. And it reminds us all that Krishna is in charge. És ez valamennyünket figyelmezteti arra, hogy Krishna a főnök. So, the leadership rollercoaster. A vezetői hullámvasút. We see that in this 4th canto we observing how there's devotional service in the mode of ignorance, devotional service in passion, and devotional service in the mode of goodness. Ugye a 4. énekben tanulmányozhatjuk, hogy milyen az odaadó szolgálat a tudatlanság kötőerejében, milyen a szenvedély kötőerejében, és milyen a jóságban. So we saw how Daksha was conducting this yajna, and he went through so many efforts to create the sacrifice. Ugye láthattuk, hogy Daksha milyen nagy erőfeszítésekkel és milyen nagy anyagi ráfordításokkal próbált egy ilyen áldozatot végezni. So many rules and regulations, so many preparations. Annyiféle szabályt kell betartani, annyiféle preparációt készítettek. He was following Dharma, Ő követte a dharmát. but he had envy and pride De ugyanakkor irigy volt és büszke towards Lord Shiva. az Úr Shivával In kapcsolatban. great anger he unleashed upon Lord Shiva, a great Vaishnav. Ugye egy nagy dühvel fordult az Úr Shiva felé, aki a legnagyobb Vaishnava. And therefore his service was sullied, was impure. Ezért az ő szolgálata tisztátalan volt, And it didn't get him very far. és ezért nem sokra ment vele. Then we see Dhruv Maharaj. Aztán láttuk Dhruva Maharajot, And he was chanting Om Namo Bhagavate Vasudevaya, devotional service. hát ő is énekelte ezt a mantrát, tehát ez odaadó szolgálat. But he wanted wealth and opulence and fame. De hát ő vagyont akart, pompát akart, hírnevet akart. And even when he was purified of these things, És még amikor ezektől meg is tisztult, even when he was touched by the conchal of the Lord and therefore inspired ultimately in Krishna consciousness, amikor az Úr megérintette a kagylókürtjével, és ezáltal lelkesítette a Krishna tudatra, he was still later, he was overcome by weakness and unleashed great anger at the yakshas. mégis később mégis hatalmába kerítette őt a düh, és a jakság felé irányult. So even after all of that effort and purification, passion was still there. Tehát még mindaz a tisztulás és mindenféle erőfeszítés után is ott volt a szenvedély. So what we're learning through all of this is that we're here, we're performing Krishna consciousness, we're practicing devotional life, but there's weakness. Tehát ugye ebből azt tanulhatjuk, hogy még ha végezzük is a folyamatot, csináljuk a Krishna tudatot, mégis ott leselkedik a gyengeség. There's imperfection. Tökéletlenség van. Yeah. So in Kali Yuga, nothing is perfect. Kali Yugában semmi se tökéletes. Yeah, we all want this utopia where everything is wonderful and we're hopping around, skipping and jumping. Mindannyian ebben az utópiában reménykedünk, ahol mindenki vidám, csak ugrál, meg táncol. And there's no problems in the world. Egy olyan világ, ahol nincsenek problémák. Especially when we come to the temple, we come to a spiritual environment, we expect everything to be perfect. És főleg, amikor a templomba jövünk, ugye ez egy lelki
lelki környezet, hogy azt várjuk, hogy itt minden tökéletes That's legyen. the expectation. Ez az elvárásunk. And I'm sure, I remember I had that expectation, I had that desire, that vision of how things should be. És persze én is úgy gondolom, hogy ez lenne a vízió, hogy hogyan kell a dolgoknak kinézni. And then over time we begin to see that things aren't perfect. Sorry? And over time we begin to see things are not perfect. Perfect or Are not perfect. not perfect. Oké, de viszont egy idő után fogjuk látni, hogy azért a dolgok nem tökéletesek. And then that begins to disturb the mind. És ez kezdi zavarni az elmét. And then over time what we begin to realize as one matures is that, hey, I'm not perfect. De aztán, ha tovább folytatjuk ezt az érési folyamatot, akkor rájönk, hogy én nem vagyok For tökéletes. some time the focus is, my God, he's not perfect, she's not perfect, this isn't perfect, and that isn't perfect. Ugye? Először az van, hogy ő se tökéletes, ez se tökéletes, az se tökéletes. And then as maturity comes, I'm not perfect, and És that's what I amikor have to do. megérek, akkor rájövök, hogy én nem vagyok tökéletes. So if in Kali Yuga we should have a middle name, then it would be imperfect. A Kali Jugában, hogyha valakinek ilyen második keresztneve lenne, akkor az lenne, hogy tökéletlen. So my name would be Ānanda Caitanya, imperfect dāsa. Akkor az én neve az lenne, hogy Madhupati tökéletlen dász. Translated it. He's meant to translate whatever I say. So, but this is the nature of the material world. Everything is imperfect. Tehát ez az anyagi világnak a természete, hogy minden tökéletlen. Scripture tells us that the conditioned soul has 4 defects. A szentírások megírják, hogy a feltételekhez kötött léleknek 4 tökéletlensége van. Number 1, we have imperfect senses. Az első az, hogy az érzékeink tökéletlenek. Yeah. Number 2, we can come under illusion. A második az, hogy illúzió hatása alatt állunk. This is Pramaj. It's called Pramaj. Ez a Pramaj. Then we make mistakes. És aztán hibázunk. Brahma. Yeah. And then number 4, cheating propensity. És a negyedik, hogy csalásra hajlamosak vagyunk. Vipralipsa. So these 4 defects are there in the conditioned soul. Tehát a feltételekhez kötött léleknek ez a 4 tökéletlensége van. Yeah. In one sense, there's a sequential relationship between these 4. Bizonyos értelemben van egy ilyen logikai egymás után következés ezekben. I have imperfect senses, and therefore I will come under illusion. Ugye tökéletlenek az érzékeim is, ezért kerülök illúzióba. I do not see the reality. Nem látom a valóságot. And then what will I do? If I'm under illusion, I'll make mistakes. És persze, hogyha én illúzió hatása alatt vagyok, akkor hibázni fogok. And then when I make a mistake, then what do? I want to cover up the mistake. And to cover up, what do? Cheating, lying. És ha hibát követek el, akkor mit próbálok? Megpróbálom ezt elrejteni, elsumákolni, és hazudok. And so when you make a mistake, what do you want to do? You don't want to tell anyone. You want to make sure that it's hidden, and you want to brush it under the carpet. Ugye, hogyha hibát követünk el, akkor szeretnénk, ha senki nem tudná ezt meg, elsumákoljuk és a szőnyeg alá söpörjük. Lock it up in a closet so no one finds out. Betesszük a szekrénybe, rázárjuk a kulcsot. Yeah, we don't want to take responsibility for our mistakes. Nem akarunk felelősséget vállalni a hibáinkért. Or we blame someone else. Attack is the best form of defense. Még jobb, ha valaki mást hibáztatunk. Ugye a támadás a legjobb védekezés. Yeah. So I remember when I was serving Srila Shiva Maharaj once. Egyszer szolgálatot végeztem Srila Shivaram Swaminak. Actually, he was in hospital at that time. He spent 5 weeks in hospital in 2013. Ő akkor kórházban volt, 5 hetet töltött a kórházban. It was in 2013. Ez 2013-ban volt. He was in London. És Londonban. So I was going in every day to serve him. És én minden nap bementem hozzá, hogy szolgáljam őt. And one day he was going for a scan. I think it was an MRI scan. És egyszer volt egy ilyen MRI vizsgálata, átvilágítás vizsgálata. And he gave me a list of so many things to do. He said he'd be away for 1 hour, and I had a list of many things. És akkor adott nekem egy listát arról, hogy a várakozás alatt mit kell csinálnom. He said, are you making a list? Sorry? He said, are you making a list?
Azt He mondja, asked me, are you making a list? So then I had to megkérdez, make a hogy list. csinálsz egy listát arról, hogy mi a We teendő? all forget, right? So we can't forget it. Nehogy elfelejtsek valamit. Anyway, so I made a list, and then the moment he left, I started doing everything. So many, Igen, és amikor ő elment, akkor rögtön neki láttam, hogy ezt a hosszú listán levő tételeket megcsinálja. Communicate with this person, do this, work out this. Kommunikáljak ezzel a személlyel, csináljam meg ezt, dolgozzam ki azt. Clean the room. Tisztítsam meg a szobát. And that's the toughest thing to do. Ez a legkeményebb dolog. Cleaning the room. Meg kitakarítani a szobát. Because if anyone knows Maharaj, he has some mystic potency. Aki ismeri Maharajot, tudja, hogy neki egy ilyen misztikus képessége van. The whole room may be absolutely perfectly clean. Lehet, hogy az egész szoba abszolút tökéletesen But tiszta, there may be one corner with a bit of dust. de az egyik sarokban lehet, hogy van egy icipici kis por. And he'll walk into the room. Ő besétál a szobába, And the perfectly clean room may be fine, but he will go to that little bit of dust in the de corner. lehet hiába van ott az a tökéletesen kitakarított szoba, oda megy abba a sarokba és megtalálja a port. Anyway, so he came in. bejött. After about an hour, he came back, Tehát kb. Egy óra múlva visszajött, and we just spoke about the scan and different things. és akkor beszélgettünk erről a vizsgálatról, meg egyéb dolgokról. And I really cleaned well, I felt. Én tényleg úgy éreztem, hogy most nagyon-nagyon jól kitakarítottam, And we went through various things that I had to do. és akkor végigmentünk a listán, hogy miket kellett végeznem, And then he said, "Did you clean?" és aztán megkérdezte, hogy elvégezted a takarítást? I said, "Yes, Guru Maharaj." Igen, Guru Maharaj. And I was, when you really put a lot of effort into something, you hope there'll be some recognition. Tudjátok, hogy amikor valamiben nagyon-nagyon sok energiát fektetünk, akkor az ember várja, hogy legyen már valami kis dicséret. So I thought he'd look around and say, "Yeah, the room's clean, well És done." azt vártam, hogy körülnéz, és azt mondja, jó, nagyon jól csináltad. And he said, "Did you clean the wall?" The what? Did you clean the wall? The wall. Megkérdezte, hogy a falat azt letakarítottad? I said, "Sorry, Guru Maharaj?" Bocsánat? Tessék. He said, "Did you clean the wall?" Hogy letisztítottad-e a falat? I said, "Yes, Guru Maharaj, I'll do it now." Igen, Guru Maharaj, már is csinálom. There was some soup stain on the wall Volt egy levesből származó from the folt a previous falon. patient, Az előző betegnek a maradéka. And he said, "What did you say?" Mit mondtál? I said, "Yes, Guru Maharaj, I'll do it now." Igen, Guru Maharaj, már is csinálom. He said, "You're a liar." Azt mondja, hazudsz. I was confused. Why am I lying? Most én megzavarodtam, miért hazudok én? He said, "What's your response? What did you say?" I said, "Yes, Guru Maharaj, I'll do it now." Ugye mi volt a válaszod? Az, hogy igen, Guru Maharaj, csinálom. He said, "The first word that comes out of your mouth is a lie." Az első szó, ami a szádon kijön, az igen, az egy hazugság. It was like a dagger into my heart. Szóval mondta, egy tőrdöftek volna a szívembe. The spiritual master is calling you a liar. A lelki tanítómestered hazugnak hív. And he said, "What did you clean the wall?" Ugye azt kérdeztem, hogy megtisztította-e a falat? And I said, "No, Guru Maharaj." És akkor mondtam, nem. He said, "Then why didn't you say that in the first place? Akkor miért mondtad, hogy igen? Why is the first word that comes out of your mouth a Miért lie?" válasz- You said, "Yes." When you haven't done it, the first thing you say is yes. The first thing you should say is no. Tehát ugye az első szó, ami elhagyta a szádat, az egy hazugság volt, mert azt mondtad, hogy igen. És közben azt kellett volna, hogy nem. You want to cover your imperfection. El akarod rejteni a tökéletlenségedet. It was. I remember this often. I remember this lesson often. Sokszor emlékszem erre a tanításra. Real honesty. Becsületesség. Very Valódi powerful. becsületesség, nagyon ritka. It's a very powerful thing. És egy nagyon erős dolog a They say becsületesség. that in Kali Yuga, the 4 legs of Dharma, Ugye a Kali Yugában a dharma
dharmának 4 lába van, one remains, and that's és csak már egy truthfulness. marad, az igazmondás. But even that is rare these days. És az is manapság már elég ritka. Yeah, we tend to be dishonest in order to cover up our imperfections. Tehát egyszer hajlamosak vagyunk arra, hogy becstelenek legyünk, hogy eltakarjuk, elrejtsük a tökéletlenségeinket. If we're honest, then it leads to real humility. Hogyha igazán becsületesek vagyunk, akkor az valódi alázatot hoz létre. Because when we're honest, then we're really, we have to face up to our imperfections. Tehát mert ha becsületesek vagyunk, akkor szembenézünk a saját And tökéletlenségeinkkel. that leads to humility. És ez alázatot eredményez. Humility leads to sincerity. Az alázatból jön az őszintesség. Sincerity leads to integrity. És az őszintesség pedig szilárd jellemre vezet. And integrity helps us to become pure. És a szilárd jellem segít abban, hogy tiszták legyünk. It all begins with honesty. De az egész folyamat a becsületességgel We must be kezdődik. honest in our lives. Becsületesen kell eljárnunk a dolgainkban az There's no életben. question of purity without honesty. Nincs tisztaság becsületesség nélkül. And we know that we're all imperfect. So when someone honestly owns up and says, I'm imperfect, Tudjuk, that's hogy respectable. Tudjuk, hogy valamennyien tökéletlenek vagyunk, és amikor valaki ezt tényleg bevallja, ennek ereje van. So, Dhruv Maharaj, he was, even after his austerities, darshan, etc., he was susceptible to that weakness. Tehát Dhruva Maharaj még a sok lemondása és tisztulása után is még erre a gyengeségre hajlamos volt. No one can live a perfect life. Senki nem tud tökéletes életet Even a élni. perfect day is difficult enough. Még egy tökéletes nap is egy kihívás. Yeah? So there's one thing. So, okay, we understand that we have imperfect senses. Tehát most akkor megértjük, hogy tökéletlenek az érzékeink, We will be illusioned. akkor illúzióba leszünk, We'll make mistakes. hibákat követünk el. These things we can't do much about. Ezzel a 3 dologgal nem nagyon tudunk mit kezdeni. In the sense that they are, they're part of our makeup. Tehát abban az értelemben mondom ezt, hogy hát így lettünk csinálva. But cheating, lying, that is a choice. De ott, hogy csalunk-e, hazudunk-e, az a mi döntésünk That's kérdése. something we can do something about. Tehát ezzel azért tudunk mit kezdeni. And that helps us to correct all of the other problems. És akkor eznek segítségével viszont a másik 3-at is ki tudjuk javítani. There's no question of being a pure devotee if we're not an honest devotee. Tehát szó nem lehet egy tiszta baktáról, hogy anélkül, hogy becsületes lenne. So the next 2 sections, today's session as well as a session in 2 weeks' time, they're very much about leadership. Tehát a mai találkozás és a következő nagy részt a vezetői képességekről fog Prithu szólni. Maharaj is really coming to show us about honesty, which leads to humility. Prithu Maharaj példája megmutatja, hogy a becsületesség alázatot eredményez, Which helps us to be very sincere, ami által őszinték leszünk, which helps us with integrity and ultimately purity. és ez aztán elvezet a becsületességhez, vagy a szilárd jellemhez, és a tisztasághoz. And then in 2 weeks' time we'll be hearing about Prachinabharishat. És a következő alkalommal a Prachinabharishatról fogunk How he hallani. should be giving guidance to his praja, to his citizens. Igen, tehát hogy hogyan kell utasításokat, tanításokat adni az állampolgárok számára, a polgárok But számára. he wasn't qualified to do so. De ő nem volt erre képesítve. Only after Narad Muni's correction and guidance was he qualified to be an actual leader. Tehát csak azután vált belőle valódi vezető, hogy Narada Muni őt
tanította és képesítette. Leaders are particularly important because whatever a great man does, common men follow, as Krishna A says in vezetés az azért nagyon fontos, mert amit a nagy emberek csinálnak, azt a közönséges emberek követik. ugye? Yad yad achariti shreshtash tatta tevitaro jana. So if a leader is honest, then people will catch on to that. Igen, hogyha egy vezető az becsületes, akkor az emberek követni fogják. If a leader is humble and sincere, then people will tend in that direction also. Tehát, hogyha egy vezető alázatos és őszinte, akkor az emberek is ebbe az irányba lesznek inspirálva. If a leader is dishonest and cheating, then that will pervade those under him also. És de, hogyha egy vezető az becstelen és csaló, akkor az emberekre ez hatással lesz. And a leader's, because of his responsibility, he has to be functioning on a higher plane because it's not just about his life, it's about the lives of many. És a vezetőnek éppen ezért egy magasabb szinten kell mindezt művelnie, hiszen nem csak róla van szó, hanem az általa vezetettekről is. So then very often we're talking about the leaders of society, Sokszor beszélünk a társadalom vezetőiről. the leaders of a community or institution. Egy közösség vagy egy intézmény vezetőiről. But we have to understand that we're all leaders. De meg kell értenünk, hogy mi valamennyien vezetők vagyunk. Everyone in this room is a leader in their own right. Mindenki a maga módján, aki ebben a szobában van, egy vezető. If you're a parent, then Hogyha egy you're a leader. szülő vagy, akkor vezető vagy. If you're preaching in any way, then you're leading people. Hogyha bármilyen módon prédikálsz, akkor az embereket vezeted. If you're a service authority for someone, then you're a leader. Hogyha valakinek a szolgálati autoritása vagy, akkor egy vezető vagy. If you're a guru, and that may not just be an initiating guru, but if you're a mentor or a guide for anyone in Krishna consciousness, then you're a leader. És hogyha guru vagy, ami nem feltétlenül avató lelki tanítómestert jelent, hanem valakinek egy vezetője, vagy egy tanítója, akkor egy vezető So vagy. practically everyone is a leader. Tehát gyakorlatilag mindenki vezető. So this is very relevant for each and every one of us. Tehát mindezek a tanítások valamennyünk számára igencsak fontosak. So we all have to look to lead a life of honesty, integrity and purity. És ezért kell törekednünk arra, hogy becsületesen éljünk, és szilárd jellemet fejlesszünk ki magunkban. In order to help make our lives successful and the lives of those around us És successful. ez azért kell, hogy a saját életünket és a környezetünk életét is jó irányba vezessük. So the Bhagavatam we see is full of people who make mistakes, A Bhagavatamban látható, hogy nagyon sok ember hibát követel. but there's no need to be discouraged or depressed. De nem kell, hogy ez minket elbátortalanítson, vagy pedig deprimáljon, We have to elszomorítson. overcome the cheating propensity. Tehát de próbáljuk meg legyőzni a csalásra való hajlamunkat. Okay, so just to summarize, we are in this section. Csak hogy összegezzem, ebben a részben vagyunk. Yeah, we started in the third canto, 5th chapter, A harmadik ének 5. fejezetével kezdtük, with the conversation of Maitreya and Vidura, Maitreya és Vidura beszélgetésével, and that will continue up until the end of the 4th canto. és ez a 4. ének végéig fog folytatódni. Of course, the third canto begins with Uddhava and Vidura to speak. Ugye a harmadik ének az Uttara és Vidurával kezdődik. Uddhava. Uddhava és Vidura. Ja. No worries, Prabhu. We will make mistakes. Absent-minded. Yes. Good. Jó példa. Even Madhupati Prabhu. So, reminding us, Devahuti, we heard about Swayambhava Manu, his 3 daughters, 2 sons. Ugye Swayambhuvamannak 3 lánya és 2 fia van. Devahuti, we heard extensively about Devahuti. Devahutiról sokat hallottunk. Akuti, Akuti, yeah, very brief mention. ott csak őt röviden említették. And then Prasuti was who? Prasuti ki volt ez? I asked the same question 2 weeks ago. 2 hete is megkérdeztem. Remember? Emlékszik valaki? So who is Prasuti? Ki az a Prasuti? Yes. Daksha's Daksa wife. felesége. Aha. Yeah. So, and now this is Uttanapad. És most Uttanapád. So just because I find, at least for myself, that when I find there's order, I know where things sit
it helps me to remember them. And Én azért megyek ezen végig, mert legalábbis nekem segítenek ezek, hogy megjegyezzem őket. So we hear about Dhruva in chapters 8 to 12. Ugye a 4-től a 8. fejezetig hallunk Dhruváról. Who is Dhruva in relation to Uttanapad? Dhruva ki a Uttanapádnak? Son. Correct. So Dhruva's father is Uttanapad. Tehát Dhruva apja Uttanapád. Yeah. So now we're hearing about Prachina Barishat. Most hallunk Prachina Barishatról. Chapters 13 to 23. A 13-astól a 23-as fejezetig. He is in the dynasty of Dhruva. Ő Dhruva dinasztiájában jelent meg. Sorry, we're hearing about Prithu. We're hearing about Prithu. Prithuról hallunk. Yeah, who is in the dynasty of Dhruva. Aki Dhruva dinasztiájában jelent. And then Prachina Barishat is also further down in that same dynasty. És Prachina Barishat ugyancsak ebben a leszármazási láncban van. Stems from Uttanapad. Pardon? It all stems from Uttanapad. Valamennyien Uttanapádtól származnak. Yeah. And then 5th canto we hear about Priyavrata. És az 5. énekben Priyavrataról fogunk hallani. Yeah, so it's nice to just have some structure and order. Jó az, hogyha van egy ilyen kis struktúra, egy kis rend. Okay, so Prithu Maharaj. Na, tehát Prithu Maharaj. He was born of a demon father. Az ő apja egy démon volt. Called Vena. Véna volt az apja neve. But he was the emblem of ideal leadership. De ő volt a megszemélyesítője a tökéletes vezetésnek. Yeah, there was a famous king called Anga. Volt egy híres király, Anga. He really wanted a son. Ő nagyon-nagyon akart egy fiút. We hear this happens quite often. De ez gyakran előfordul. Very difficult. Nagyon nehéz. But eventually he gets a son called Vena. De nagy nehezen sikerül összehozni egy fiút, Vénát. Which is a blessing. Ami ugye egy áldás. He has a son. Végre egy fiú. There's nothing he wanted more. Semmit se akar tenni jobban. But that son causes him nothing but problems. De ez a fiú, ez neki csak gondot és bajt jelent. Have you ever had that situation where you really want something and you work so hard for it? Ismertek ezt a helyzetet, amikor valamit nagyon-nagyon akarsz, It's nagyon keményen dolgozol érte, megkapod, obsession and absorption. és teljesen a rögeszméddé válik, és But that very thing, when you get it, causes you nothing but pain and de suffering. amikor végre eléred, akkor már más se okoz, mint gondot és bajt. Yeah, so this is exactly what Anga goes through. Na, hát pont ez történt Angával. He gets this troubled child called Vena. Megjelent ez a Véna nevű fia. We'll describe a little bit more about what Vena's character Majd egy was. kicsit beszélünk Véna jelleméről. So then Anga renounces. Tehát Anga visszavonul. Vena is made the king. Vena lesz a király, But he causes so many problems that eventually the sages decide to kill him. de annyi gondot okoz, hogy végül is a bölcsek úgy döntenek, hogy megölik. And then from Vena, Prithu appears. És Vénától jelenik meg Prithu. But he's dead. Tehát, hogy ez halott, So akkor... we'll be seeing how he appears. És akkor fogjuk látni, hogy hogyan jelenik Quite a meg. unique process. Tehát majd a folyamatot. Some of you may know, you'll know what I'm Talán talking már about. vannak, akik ezt Anyway, tudják. Prithu appears and he's coronated as a king, and then his wonderful example and lessons will be the rest of the chapters. Szóval Prithu megjelenik, ő lesz a király, és akkor ezek a folyamatok tárgyalják az ő királyságát. He was loved and respected by all. Mindenki nagyon szerette és tisztelte. Okay. So, Anga Anga. is the story of Anga. What happens? Tehát Anga története, mi történt? Yeah, we won't cover the whole family tree who comes from between Dhruva and Anga. Most nem beszéljük meg az egész családfát. What we see is that the Bhagavatam is trying to teach us particular lessons. Ugye a Bhagavatam adott leckéket, tanításokat akar adni. And therefore, just like when anyone's preaching, they will take out certain personalities in order to make a particular point. Tehát, hogyha minden tanításnál ki kell emelni egy személyiséget, hogy egyfajta témát megvilágítsunk. That's what Shukadev Goswami is also doing. És Shukadev Goswami is ugyanezt csinálja. So he skips over the personalities and talks about Anga.
Tehát ő átlép egy pár személyiségen, és Angáról beszél. He was a great king, very dharmic, very righteous. Egy nagyon nagy király volt, nagyon követte a dharmát, nagyon igazságos. But he had no son. De nem volt fia. He's very, very eager to get a son, naturally. Nagyon szeretett volna egy fiút. Who doesn't want a son or Ki a nem akar daughter? egy fiút, vagy But egy lányt? particularly kings wanted a son because that son would then become, the heir to the throne. Ugye ő elsősorban azért akart egy fiút, hogy az legyen a trónörökös, And continue on with the legacy that the king has left. és hogy folytassa azt az örökséget, tovább vigye azt az örökséget, amit mint király ráhagy. And could take over the kingdom and rule. És vegye át a királyságot, és uralkodjék. So Anga went through various different sacrifices, various processes, various attempts to put things right to get a son. Tehát Anga nagyon sok áldozatot végzett, nagyon sok folyamatot csinált, azért, hogy végre valahára legyen egy fia. He followed all of the procedures to the T, to the detail. A legapróbb részletekig követte az ajánlott folyamatokat. But whatever he did, it was unsuccessful. De bármit csinált, nem volt sikeres. So then some great sages told him that actually due to a previous life, there's a blockage. These sacrifices won't come to success. És aztán végül a bölcsek megmondták neki, hogy valamilyen előző életben elkövetett tett miatt így ez blokkolva van ez a dolog, nem tudnak az áldozatok eredményt hozni. So then the sages, the priests, they advised him, okay, what you should do is a different type of yajna. És aztán végül a papok azt mondták neki, hogy na jó, akkor csinálj valami másfajta áldozatot. You should do a Vaishnava yajna. Egy Vaishnava jagját kell csinálni. And if you do this, then you'll meet with success. És hogyha ezt és ezt csinálod, akkor sikeres leszel. Right? So then eventually they did the yajna and Lord Vishnu appeared and gave him some payas, some sweet rice. Aztán a jagya eredményeképpen az Úr Vishnu megjelent, és adott neki egy kis ilyen édes rizst. And it was told that if your wife eats this sweet rice, then you will get a son. És azt mondta neki, hogy ha a feleséged megeszi ezt a sweet rice-t, akkor lesz egy fia. However, there was a problem. De még mindig volt egy probléma. Anga's wife was called Sunita. Anga feleségét úgy hívták, hogy Sunita. And she was of a questionable lineage. És az ő leszármazása egy kicsit ködös volt. Her father was death personified. Az apja volt a halál megszemélyesítője. So everything in the Vedic tradition has a personality behind it. Minden védikus történet mögött van egy személyiség. There's even a personality who governs the mosquitoes. Még annak is személyisége van, aki irányítja a szúnyogokat. So everything, they say there's 330 million demigods. Ugye 330 millió félisten van. It's a lot of demigods. Azért jó sok van So they belőlük. all have a role, some more important than others. És mindegyiknek van feladata, van amelyiknek fontosabb, van amelyiknek kevésbé fontos. Yeah. So the earth has a personality behind A it. földnek van egy személyisége, Bhumi Devi. Bhumi Devi. Yeah, Dharma has a personality behind. Dharma mögött is egy személyiség van. Yeah. In the same way, death also has a personality. És ugyanígy a halálnak is van egy személyisége. Also in the family lineage was a Dharma. És a leszármazásában pedig ott volt az is, hogy adharma. So it was quite an inauspicious lineage. Tehát ez egy kedvezőtlen leszármazás volt. So yes, Sunita, the wife of Anga, took the sweet rice. Tehát oké, Sunita megette az édesrist, And yes, she gave rise to a son. és annak rendes módja szerint szült egy fiút. But what we see also is that particularly when there's a certain piety, a certain degree of piety or religion, piety. Igen. Or following the Vedic rules. Azt is látjuk, hogyha van egyfajta jámborság, tehát valaki követi a védikus szabályokat, Then if there's a daughter, then she's more like the father. akkor látjuk, hogy egy leánygyermek az inkább az apára hasonlít, And when there's a son, it's more like the mother. és a fiú meg inkább az anyjára hasonlít. Yeah? So in this case,
The son who was born, his name was Vena, and he was more like the mother. Tehát ugye a fiú, aki született, Véna, az inkább az anyjára ütött. He had the characteristics of Sunita, who was in the lineage whose father was death personified. Tehát ő jobban hajazott Szunitára, akinek ugye a leszármazásában ott volt a halál személyisége. Therefore, although Anga was a great king, very dharmic, very pious, very righteous, És hiába volt Anga annyira nagy király, annyira helyes úton járó, annyira tökéletes. Vena was the polar opposite. De Véna az teljesen ellentétes volt vele. He was cruel, he was violent, he was Gonosz volt, self-centered. erőszakos, He was self-centered, önző, he was very envious. irigy. So then Anga thought, what should I do? Anga azt gondolta, nos, akkor mit csinálja? What do I do with a son like this? Csináljuk egy ilyen He fiúval. causes nothing but problems and suffering. Semmi más nem kapok tőle, csak gondot meg szenvedést. As he grew, he only got worse. És ahogy cseperedett a gyermek, egyre rosszabb lett. When he went, I shouldn't laugh, when he went to school, Most nem, ez igazán nem valami nevetséges, de amikor az iskolába ment, he's playing with the other children, a többi gyerekkel játszott, but in the process of playing, he'd kill them. és a játék során megölte őket. Terrible. Szörnyű. You know, when they were swimming with the other kids in the water, Ugye elment úszni a többi gyerekkel, he drowned them. megfojtotta őket. So he was just evil. A gonoszság, tele volt gonoszsággal. One thing is misbehaved. Az egyik dolog az, hogyha egy gyerek You know, a vásott. child is noisy, he runs around, doesn't listen to the Zajos, teacher, vagy doesn't listen to the teacher. nem figyel a tanárra, But az egy dolog. he was evil. De igazán gonosz volt. And even from a very young age, he was just evil. És egy nagyon, nagyon kiskorától kezdve egy roppant gonosz You know, you személyiség. hear about these child murderers, you know. So Ugye lehet néha hallani, vagy olvasni a sajtókban ezek a gyerekkorú gyilkosokról. and they have no remorse, És nincs semmi bűntudatuk. no sense of good or bad. Semmi megbánás, nem érzékelik, hogy amit csináltak, az jó vagy rossz. So Vena's speech was foul, he was violent, his way of thinking was completely self-centered. Csúnyán beszélt, erőszakos volt, az egész viselkedése teljesen önző, egocentrikus And volt. nothing Anga did worked. He couldn't do anything to Anga correct. bármit csinált, semmi nem működött nála. So Anga thought, what do I do? És Anga feltette a kérdést magának, hát most mihez kezdek? So he renounced. És így lemondott. He let go of the kingdom. Átadta a királyságot. He, you know, all of the riches, the wealth, the opulence, the followers, everything, he let go of it all. A kincseket, a vagyont, a pompát mind ott hagyta és hagyta, elengedte. Quite a drastic decision. Nagyon drasztikus döntés volt ez. He renounced everything and went to meditate on the Supreme Lord. És mindent ott hagyott, és a legfelsőbb úron meditált. He understood that the Lord has sent me this son so that I can become detached. Ő megértette azt, hogy az Úr azért küldte ezt a fiút, hogy ő el tudjon különülni. And ultimately, Krishna wants me to become detached from everything so I can take full and complete shelter of him. This was his Tehát answer. Krishna végső soron azt akarja, hogy mi mindent engedjük el, és csak nála vegyünk menedéket. So one day Anga just left suddenly and he was nowhere to be seen. És akkor egy szép napon egyszerűen elment, és úgy eltűnt, hogy senki nem találta meg. Who's ever felt like doing that? Ki az, aki ezt már szerette volna megcsinálni? Just letting go of everything and just leaving a situation, Hogy going mindent away. ott hagyok a fenébe, és elmegyek. Yeah, most of you have, yeah? Ugye valamennyien voltunk már ilyen Maybe some of you helyzetben. are shy to admit it. It's okay. Tehát lehet, hogy vannak, akik nem merik bevallani. It's okay, right? So the interesting question that comes up Most itt egy érdekes kérdés jön. is that was it correct, was it responsible of Anga to just let go and renounce in this way? Vajon helyesen cselekedette Anga, felelősen cselekedette Anga, amikor ezt csinálta, hogy mindent csak hátrahagyott?
I prepared these slides some time ago, and I was just reflecting on this topic. Ugye ezeket a diákat egy ideje csináltam, és így azóta egy kicsit elgondolkoztam ezen a témán. What would you do if you were in Anga's shoes? Anga helyében te mit csináltál volna? Would Krishna be happy? Vajon Krishna elégedett volt ezzel? If you've been in that kind of a situation, what made you not let go? Hogyha ebben a helyzetben lettél volna, akkor vajon mi az, amit nem engedtél volna el? Right? What made you face the problematic situation? Pardon? What inside you made you think, no, I should face this problematic situation? Tehát, hogy mi az, ami belül azt mondta volna neked, hogy tessék ezt a problémás helyzetet felvenni vele a harcot? So, dharma versus bhakti. Ugye a dharma, illetve a bhakti. So remember, Anga's not just, okay, let go and enjoy, have fun. Ugye, ő azt mondta, hogy mondhatta azt, hogy elengedem, és No, hadd érezzem jól. Megcsináltam, yeah, bocsánat, köszönöm. So, Csinálta, hogy csak így elengedje, Ja, igen, és akkor nem, így van. az élet. yeah. So what Anga does is that he says, okay, I renounce this in order to dedicate myself fully, completely in meditation on the Lord. Tehát ugye Anga azt mondta, hogy ezt azért engedem ezt el, hogy teljességgel átadhassam magam az Úron való meditációnak. Yeah. So he gives up his dharma in order to embrace bhakti. Ő feladja a dharmát azért, hogy a bhaktit elfogadhassa. In order to really embrace the supreme goal of life. Hogy teljesen átadhassa magát az élet legfelsőbb céljának. And there is there's a premise for this. Sarve pumsam parodharmo yatho bhaktira dokshaje. Ennek van egy ilyen feltételrendszere. What is that premise? What is that basis? It is the understanding from the Bhagavatam that the supreme duty of mankind Ez a premissza, ez a Bhagavatamnak az üzenete, is that the supreme duty of mankind hogy ez az embernek a legfelsőbb célja, is a kötelessége. is to dedicate the highest dharma is to dedicate oneself to Krishna, to the Tehát a legmagasabb szintű dharma az, hogy teljesen átadjuk magunkat Krishnának. Yeah. So this is what Anga did. És Anga ezt csinálta. Krishna says, Sarva dharmam parityaja mamekam sharanam vraja. Let go of everything and just surrender to me. Tehát Krishna ezt mondja a Bhagavad Gitában, hogy hagyd fel a dharma minden formáját, és imádj egyedül engem. So for Anga, it wasn't a irresponsible move. Tehát az Anga részéről ez nem volt ez egy felelőtlenség. Right? At the same time, we shouldn't be dismissive of dharma. De azért nem lehet csak úgy a dharmát így lesöpörni. So I'm not saying that one should never renounce in this way. Én nem mondom azt, hogy soha semmilyen körülmények között ne végezzünk ilyen lemondást. There may be circumstances in which this is the right thing to do. Lehetnek olyan körülmények, amikor ez a helyes, And where this is what Krishna maybe wants from an és individual. lehet, hogy az egyéntől ezt várja Krishna. However, there are certain things that one should meditate on and think about before making such a move. De mielőtt ezt meglépjük, azért vannak dolgok, amiket meg kell fontolni, és ami meditálni kell. Yeah? Is there a need to do this? Vajon szükséges ezt meglépni? Do I need to make such a drastic decision? Muszáj-e nekem egy ilyen drasztikus döntést hoznom? Yeah? Anga's situation was extremely complex. Anga helyzete nagyon összetett volt. If we don't make this move, can we continue on practicing bhakti simultaneously? Hogyha nem tesszük meg ezt a lépést, akkor tudjuk-e egyidejűleg a bhaktit is végezni? For Anga, Vena was on the rampage. He was a menace to society. A Anga szempontjából ugye Véna az egy szabadjára engedett garázda volt, az egész társadalomnak a garázdája volt. Yeah. He was killing others. He was so intense. Másokat megölt, és nem nyugodott. Yeah. So therefore,
there was ground. He was helpless. There was grounds for him to say, okay, I can't do anything. Tehát megvolt azért az alapja annak, hogy Anga azt mondta, hogy én nem tudok mit kezdeni ezzel a helyzettel. And therefore he felt okay, I'm helpless here. The only way I can move forward in my life is by surrendering to Krishna. Tehát, és azt mondja, kész, ezt most nem tudok ezzel a helyzettel mit csinálni, csak azzal tudok előre lépni, hogyha teljesen átadom magam Krishnának. Second is, what is my motive? A második pont az, hogy mi az én motivációm. Am I really concerned about bhakti? Vajon tényleg a bhakti érdekel leginkább? Am I really concerned about advancing in Krishna consciousness? Vajon tényleg az a célom ezzel, hogy a Krishna tudatban előre haladjam? Is it because I don't want to miss the boat of going back to Godhead? Isn't it? Yeah. Hogy nem az a célom, hogy lemaradjak az istenséghez való visszatérésről. Or is it that I'm just frustrated by my situation? Vagy talán nem inkább az, hogy már nagyon elegem van az egészből? I'm no longer inspired by my life situation. Az élethelyzetem már nem lelkesít. And therefore I'm looking to escape. És így valahogy csak ki akarok szabadulni ebből. I'm just trying to get out. Csak ki akarok kerülni ebből. Yeah, I want to renounce dharma for bhakti. Igen, hogy nem azért akarom-e a dharmát felhagyni, hogy egy úgynevezett bhaktit fogadjak el? But actually I'm just dissatisfied. Vagy egyszerűen elegem van. Or is it because elégedetlen vagyok. or is it because I really have an attraction towards bhakti and I really Vajon want to dive tényleg valódi vonzást érzek a bhakti irányába? One has to very carefully assess oneself. Tehát ezt nagyon becsületesen, nagyon alaposan meg kell fontolnunk. Anga was very concerned about developing in Krishna consciousness. Anga nagyon-nagyon nagy súlyt fektetett arra, hogy fejlődni tudjon a Krishna tudatban. Then the next question is, where am I at myself? Where am I at? És a következő kérdés az, hogy hol tartok? If I give up my dharma for bhakti, am I really ready to do that? Hogyha én ahhoz, hogy fel akarom adni a dharmát a bhakti kedvéért, akkor vajon tulajdonképpen tényleg érett vagyok-e már erre? Anga was very special. He could give up his family, his wife, his children, his wealth, his opulence, his facility. Anga tényleg nagyon fejlett volt, kész volt arra, hogy mindent feladjon, családot, vagyont, gazdagságot, hatalmat. And fully focus and absorb his mind in the Lord. És teljesen elmerítse az elméjét az Úrban. Because alongside everything else, he had been seriously cultivating his Krishna consciousness over time. Mert mindezen királyi teendők mellett ő folyamatosan foglalkozott és fejlesztette magában ezt a Krishna tudatot. When Arjuna says in the Gita that he wants to leave the battlefield and go meditate in the forest. Ugye Arjuna is azt mondta a Bhagavad Gitában, hogy ő ott hagyja a csatateret, elmegy az erdőbe, és ott fog meditálni. Krishna tells him it's false renunciation. You'll be in the forest, but you'll be meditating on fighting. De Krishna azt mondja, hogy ez egy hamis lemondás, mert elmész az erdőbe ugyan, de itt fog járni az eszed. Who are you kidding? Kit akarsz ezzel átverni? Yeah, at the end of the day, you have to see, where am I at? Am I really qualified to retreat? Tehát ugye fel kell tennünk azt a kérdést, hogy hol tartok, hogy vajon tényleg képesítve vagyok-e arra, hogy visszavonuljak. So we should assess, should I be giving up my dharma or using my dharma as a means of purification? Tehát itt az a nagy kérdés, hogy adjam-e fel a dharmát, vagy pedig a dharmát használjam arra, hogy tovább tisztuljak. Sometimes in life we are given testing situations in order to drive us to take deeper internal shelter of the Lord. Az életben vannak olyan helyzetek, amelyek arra késztetnek bennünket, hogy az Úrban való mélyebb elmerülés irányába menjünk. To intensify our surrender to the Lord. Hogy még jobban meghódoljunk az Úrnak. We have to see which is which. Látni kell, hogy most akkor mi a helyzet. Number 4, have we taken sufficient guidance? És a negyedik pont, hogy vajon konzultáltunk-e valakivel rendesen, hogy fordítottam? Kértem-e iránymutatást? Igen. Tehát, hogy
megbeszéltem ezt rendesen valakivel, aki tud segíteni. If we are going to sacrifice our dharma in order to take shelter of bhakti, have we really sought sufficient guidance from seniors? Tehát, hogy kértünk-e megfelelő tanácsot arról, mielőtt a dharmát feláldozzuk a bhakti érdekében. Have we taken the blessings of or good instruction from other Vaishnavas? Kaptunk-e más vaisnaváktól áldást, illetve tanítást, megfelelő tanítást? And I'm just talking about this just because when I was reading it, I remember when I first read it, it was just, who would do that? Why would you just let go? It doesn't seem like a solution. Amikor ezt először olvastam, azért beszélek ennyit erről, mert amikor ezt először olvastam, akkor felmerült bennem, hogy ki csinálna egy ilyet? Ki az, aki egy ilyet tesz? We have to really, we all may feel like this in our life sometimes. We have to really assess the situation. Tehát ugye, előfordulhat velünk az életünkben egy ilyen helyzet, és akkor nekünk tényleg ezt végig kell menni ezen a folyamaton. On one side, it may seem irresponsible. We have to understand Anga's position. Ugye egyrészt úgy tűnik, hogy Anga helyzetében ez egy felelőtlenség volt. And we have to understand his position. Meg kell értenünk az ő helyzetét. And on another side, we have to see, okay, if I want to do this, then I really have to, if I'm inclined in this direction, I have to ask myself these questions. Másrészt pedig, hogyha én akarom ezt megcsinálni, akkor ezen végig kell menni ezeken a pontokon. Any questions? Van-e kérdés ezen a ponton? In our case, as Westerners, it's a lot less clear what our dharma is often, comparing to ancient stories from the Bhagavatam for what is a king's dharma, what is a Vaishya's dharma. So how could you apply this in our case, the concept of dharma, and how can we interpret this case in our own individual lives? So I'll say in English, and then so the question is, just for the camera, in today's world, and I say the West, but I think most of everyone in the world these days, having a real understanding of what my dharma is, often very unclear. What is a person's duty, their responsibilities, and therefore how to know what they should do and what they shouldn't do. Tehát ugye a kérdés úgy szólt, hogy a nyugaton, de igazán manapság az egész világon gyakorlatilag mindenkire érvényes, hogy egyáltalán nem tiszta, vagy nem könnyen lehet megállapítani azt, hogy kinek mi a dharmája, a kötelessége, és hogy mit kell és mit nem szabad csinálnia. Anything? Yeah. And essentially the question is, so where do we draw that line of in our situation, giving up our dharma and giving up our dharma for bhakti, because we have a karmic lifestyle, but that isn't necessarily our dharma that we have given up in order to start bhakti. So how do I know, so for the camera, how do I know what the line is and at what point am I giving up my dharma? What does it mean to give up my dharma in my situation? Tehát ugye, hogy mi a dharma ebben a helyzetben, hogy ezt feladjam ezeket a... This reminds me of a joke about translation from translation. And, Chinese whispers, we say. Please say your question in Hungarian. Szóval az volt a kérdésem, hogy itt a nyugati világban, meg úgy alapvetően a modern korban nagyon elfakult, hát itt nincs is jelen a dharmának a koncepciója a karmikus életünkben, és ide jövünk a Krishna tudatba, magunk mögött hagyjuk a karmi életünket, és hogyan tudjuk interpretálni a saját szituációnkban ezt a váltást, hogy mikor hagyjuk el magunk mögött a dharmát azért, hogy a bhaktit felvegyük, vagy hol van ez a vonal, vagy most belekezdtünk a bhaktiba, és akkor igazából itt találkozunk a dharmánkkal, és ezt hogyan tudjuk a mi esetünkben interpretálni. So, the Varnashram Dharma is there to help us to interpret and understand, give structure to our lives.
A varnásam dharma az ad egy struktúrát az életünkhöz. Krishna has given 4 varnas and 4 ashrams. A Krishna 4 varnát és 4 ashramot határozott So meg. at a certain point, a young person, they practice brahmachari life. Ugye egy pontig egy fiatal az a brahmachari életet éli, And then they get married, aztán megnősül, and then they gradually become detached from that married life. aztán vanaprastha, a családos élettől egy kicsit elkülönül, and then they eventually officially give it all up and take sannyas. és végül hivatalosan mindent felad, és szanyász lesz. Similarly, Shudras, Vaishyas, Kshatriyas and Brahmanas, they all have rights and responsibilities. És a 4 osztálynak, a sudráknak, vajsyáknak, ksatriáknak, brahmanáknak megvannak a maguk kötelességei. The rights and A responsibilities. jogaik és kötelességeik. The rights and responsibilities of a brahmachari are different to those of a grihastha. Nyilvánvaló, hogy egy brahmacsárinak a kötelességei és jogai mások, mint egy grihasztának. Yeah, and so on. So that helps to give a structure and some clarity as to what is my dharma. Tehát ad ez egy bizonyos struktúrát és egy kicsit tiszta képet arról, hogy mi az én dharmám. What are my duties in a particular stage of life? Az élet egy bizonyos szakaszában mik a kötelességeim. You know, if you're a brahmachari living in a temple, then you have to follow your authorities. Hogyha egy brahmacsári vagy, aki a templomban lakik, akkor követned kell az autoritásodat. You have to practice humility, submissiveness, servitude. Kell az alázatot, a meghódolást és a szolgáló hangulatot kultiválnod. You have to study scripture. Tanulmányozni kell a szentírásokat. You have to distribute books. Osztani kell a könyveket. And so on and so forth. És így tovább. Yeah, so those are the duties. Ezek a kötelességek. And you have certain rights. És vannak jogaid is. You know, the authorities should give protection. A felettesednek kötelessége, hogy védelmet adjon neked. Materially, the temple takes care of your needs. Az anyagi szempontból a templom gondoskodik rólad, Spiritually, you're given nourishment, guidance. és lelkileg pedig táplálást ad neked, és iránymutatást. Now, if I decided, I wake up one morning and I have a business idea. Ha mondjuk egy reggel felébredek, és eszembe jut egy üzleti ötlet. I was talking to one of my old friends, and he told me to, one devotee said this to me actually some time ago, to invest in cryptocurrency. Az egyik bakta mondta nekem, hogy egyszer jött neki egy olyan, hogy akkor ő ezekbe a kriptovalutákba fog befektetni. And he said, you can make, you can double, triple, quadruple your money in a few weeks or a month or two. Néhány héten belül, 1-2 hónapad meg tudod 3-szorozni, 4-szerezni a The vagyonodat. risks are minimal, Minimális rizikó. of course. Természetesen. He said, I'm doing it, and he's got a new, some new trainers, a new gadget, a new this, and Hát én is csinálom, és akkor van neki új ruhái vannak, meg kütyű, Gadget, minden, kütyű. and he's aiming for a new Tesla. That was his És goal. most egy új Teslát akar venni. And he said to the brahmachari, you can do it too. És azt mondja a brahmacsárinak, hogy ezt te is megteheted. Yeah. In the lottery in the UK, we had the catchphrase in the national lottery was, "It could be you." Angliában az állami lottónak a jelmondata az, hogy lehet, hogy te leszel az. So then brahmachari came to me and he said, "Do you think it's a good idea?" És jött hozzám brahmacsári, és azt kérdezte, hogy szerinted ez jó ötlet? And I said, Ezt mondtam, hogy no. Because you have a certain you have a dharma. mert ugyanis neked van egy dharmád. And your dharma is to be dependent. És a te dharmád az, hogy függő helyzetben legyél. Your dharma right now is that you don't earn your own money. Pillanatnyilag a te dharmád az, hogy az a helyzeted, hogy te nem keresel pénzt. So ideally a brahmachari is penniless. Tehát ideális esetben a brahmacsárinak vasa sincs. Because not only then materially, externally is he dependent, but internally he develops this dependence. De ez a külső függőség,
ez abban segít, hogy egy belső függőséget fejlesztünk And we ki. experience the beauty of being dependent. És akkor meg tudjuk tapasztalni a szépségét annak, ha függünk. Dependent on Krishna. És persze Krishnán függünk. And dependent on his representatives. És Krishna képviselőjén függünk. And the safety that comes when you're dependent on Krishna. And this is the thing, it seems almost contradictory. Dependence and safety. Dependence and safety. És ugye ebből a függőségből egy biztonság jön. Ez látszólag egy ellentmondásnak tűnik, hogy biztonság és függőség. This is Krishna consciousness. We have to learn to depend on Krishna. De hát nekünk ez a Krishna tudat, hogy megtanuljuk azt, hogy Krishnán függjünk. So I advise this devotee, no, don't. Tehát én azt a tanácsot adtam azt a baktának, hogy ne. Don't start your own business. Ne kezdjél üzleti vállalkozásba. And so I mean, that's a relatively gross example. There may be more there are many more subtle. Ez egy durva példa volt, de ennél sokkal finomabb, trükkösebb példák vannak. But it's important first of all to establish ourselves in a particular stable situation so we know what our rights and responsibilities are. Először is az a fontos, hogy egy viszonylag stabil helyzetbe jussunk, amikor megértjük, hogy mik a jogaink és mik a kötelességeink. And generally speaking, we should follow those rules and regulations. Follow those rules and regulations. Igen, és akkor általában akkor ennek az a módja, hogy a szabályokat és az előírásokat követjük. Is that okay for now, Levi? Ez így jó, Levi? The essence of my question. But what I'm curious about is how can I see this appear in my life as a brahmachari? When I'm met with a choice of should I renounce my dharma in order to pursue bhakti? Mm-hmm. Szóval a kérdésem annyi volt, hogy ezt brahmachariként az életemben hogy látom, hogy mikor van előttem egy ilyen szituáció, hogy feladom a dharmámat azért, hogy a bhaktiért. I am practicing Krishna consciousness, living in the ashram. Ugye gyakorlom a Krishna tudatot, az ashramban élek. I've been here for 5 years. Mondjuk 5 éve. I'm practicing seriously Krishna consciousness. Nagyon komolyan gyakorlom a Krishna tudatot. I've learned so many things about the philosophy and practice. Csomó mindent tanultam a filozófiáról, a gyakorlatról. I'm committed to brahmacharya. És elkötelezett vagyok a brahmacharya mellett. But I'm feeling more and more lonely in my life. De nagyon egyedül érzem magam. And it's becoming more and more of a disturbance in my mind. És ez egyre jobban zaklatja az elmémet. I'm not feeling comfortable. Nem érzem jól magam. I don't feel inspired. Nincs bennem a lelkesedés. I'm doing everything right. Mindent csinálok, ahogy kell. I'm practicing Krishna consciousness as my authorities have instructed, as I read in scripture. Tehát én gyakorlom a Krishna tudatot, követem előjáróimat, tanulmányozom a szentírásokat. But I'm feeling there's something missing in my heart. De mégis úgy érzem, hogy a szívemből valami hiányzik. I don't feel complete. Nem érzem, hogy teljes vagyok. My mentor suggests that maybe I should get married. És akkor aztán a mentorom azt mondja, hogy hát nősülj meg. Because he sees that I'm, my mind is drifting in that direction sometimes. Mert ő látja, hogy az elmém abba az irányba sodródik. But I cut the thought, because it's my dharma to be a brahmachari, to be celibate. De én ezt a kérdést elvágom, mert ugye az én dharmám az, hogy én brahmachari vagyok. And maybe I'm attached to the idea of being a brahmachari. Maybe I'm attached to the idea of being a brahmachari. Lehet, hogy én ahhoz a gondolathoz ragaszkodom, hogy egy brahmachari vagyok. Hey, you get a certain respect when you're wearing saffron. Ugye, hogyha sáfrányba járunk, azért tisztelnek minket. And I like the idea of being in this, special club, És azért úgy imponál nekem, hogy egy ebben a különleges klubnak a tagja vagyok. It looks good, it feels good. Jól néz ki, jó érzés. And one day, I tell you, they'll be paying their obeisances to me. És majd egy napon ők fognak nekem dandavatot ajánlani.
Yeah, so this is the psychology. It may not be, Ez a pszichológia. you may not even admit it to yourself, but this may be the psychology. Tehát lehet, hogy nem vallod meg, magadnak se vallod be, de azért ez a pszichológia van a háttérben. So I feel my dharma is to be a brahmachari. Tehát ugye úgy érzem, hogy a dharmám az, hogy én egy brahmacsári vagyok. But this lifestyle right now is stopping me from really absorbing myself in Krishna consciousness because there's constant disturbance and missing. De ez az életforma mégis, vagy az életstílus mégiscsak zavar engem az elmélyülésben, mert az elmémet állandóan piszkálja ez a dolog. Actually, what I should do to pursue my bhakti in a more wholesome way is that I should get married. Tehát lehet, hogy akkor tudom a bhaktit jobban követni, nagyobb teljességgel követni, ha megnősülök. But I can't let go of the De material. nem tudom elengedni ezt az anyagi jellegű dharmát. Jól értem? Because of the material accoutrements or the material facilities which come with this particular lifestyle. Mert ugye ezzel a bizonyos életstílussal jönnek bizonyos anyagi feltételeknek a biztosítása. But it feels so right being a brahmachari. I mean, what could be better? Tehát az annyira jónak tűnik brahmachárnak lenni, hát mi lehet ennél jobb? And that's perfection, isn't it? Ez a tökéletesség, nem? Bhakti is perfection. A bhakti a tökéletesség. And we have to understand whatever facilitates my bhakti is what's most important. És akkor meg fogom érteni, hogy ami a bhaktit segíti, az a legfontosabb. So it's not based on externals, it's based on internals. Tehát ez nem külső dolgoktól függ, hanem belső dolgoktól. Just one example. Ez egy példa volt. Okay, let's move on. Lépjünk tovább. Well, let's have a break. It's 11:20. This is a normal break time. Hát most tulajdonképpen szünetidő van, tehát akkor And we will continue in 10 minutes 10 perc múlva folytatjuk. with the story of Vena. What happens? És Anga akkor leaves and then Véna what? történetével, mi történt Vénával? On that cliffhanger. It's not. Anyway, it's okay. The No, edge of the rock, right? yeah. Anyway, no problem. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, so continuing with Anga leaves home, Szóval folytatjuk a történetet, Anga elmegy otthonról, and that leaves no king, no authority. ami azt jelenti, hogy nincs király, nincsen autoritás. And so what the Śrīmad-Bhāgavatam explains is that in this situations, thieves and rogues proliferate. Śrīmad-Bhāgavatam beszél arról, hogy egy ilyen helyzetben vagy környezetben a rablók és gazemberek akkor teret nyernek. There's a rampage in society. Akkor elkezdődik egy rossz folyamat a társadalomban. They say when the cat's away, the mouse can play. Van egy ilyen mondás, hogy amikor nincs ott a macska, cincognak az egerek. Yeah, so there was no one there to uphold the order of rule and law. Nem volt senki jelen, hogy fenntartsa a királyságnak az elveit és törvényeit. So then what happens in this kind of a situation? Mi történik egy ilyen helyzetben? The sages came together to discuss what they should do. A bölcsek összegyűlnek, hogy megbeszéljék, hogy mi a teendő. The only solution Az egyetlen megoldás, was that Vena should be put into power. hogy Vénát helyezzék királynak, Vénát tegyék meg királynak. They say a blind uncle is better than no uncle at all. Van egy ilyen mondás, hogy egy vak nagybácsi jobb, mint hogyha nincs nagybácsi. Vena was of terrible character. Vénának nagyon szörnyű volt a jelleme, He was evil and violent, nagyon gonosz volt és erőszakos, but they put him into power. mégis királyi helyzetbe tették. It makes me think of a particular place where there's an election going on right now. Ugye van jelenleg is egy olyan helyzet, ahol zajlanak a választások. So even the sages said that it's not a good idea, Még a bölcsek is azt mondták, hogy nem jó az ötlet, but at least this meant that the thieves and rogues were controlled. de legalább a bűnözők, a tolvajok akkor korlátozva voltak. They were subdued El voltak nyomva, vagy le voltak szorítva. because they were thieves and rogues, but they were scared of Vena. Tehát voltak ilyen gazemberek, bűnözők, de ők féltek Vénától. Because Vena was another level of terrible. Mert Véna egy más szinten volt szörnyűséges. But the problem was that they had this terrible person in charge.
De az volt a probléma, hogy egy ilyen szörnyű személy volt vezető helyzetben. Power amplifies the qualities of a person. A hatalom felnagyítja egy adott személynek a tulajdonságait. If someone's very humble Ha valaki nagyon alázatos, and they're given a lot of power, és nagyon sok hatalmat kap, they become more humble. akkor ők még alázatosabbá válnak. They don't feel qualified to be taking this kind of to be given this kind of respect. Nem érzik képesítettnek magukat, hogy ilyen fajta megbecsülésben részesüljenek. However, if someone's envious, someone's greedy, someone's selfish, De hogyha valaki irigy, mohó vagy önző, and they're given power, és ők kapnak hatalmat, then that envy, that greed, that selfishness is amplified. akkor az irigység, mohóság és önzőség lesz felnagyítva. Because they have more facility to exercise those qualities. Mert még több körülményt vagy lehetőséget kapnak arra, hogy ezeket a tulajdonságokat megéljék vagy gyakorolják. So Vena was doing terrible things and the whole kingdom was in chaos. Szóval Véna szörnyűséges dolgokat művelt, és az egész birodalomban káosz uralkodott. The great sages tried to speak to him, tried to instruct him, guide him. A nagy bölcsek próbáltak vele beszélni, próbálták instruktálni, próbálták irányítani. But he was dismissive at best, insulting at worst. De legjobb esetben is tudomást sem vett róluk, és legtöbbször pedig sértegette őket. They had no option. Nem volt más lehetőségük. What did they do? Mit csináltak? They were powerful sages. Ők hatalmas bölcsek voltak. And in the end, through their Brahminical tejas, their Brahminical prowess, they killed him. És végül a brahminikus erejüknél fogva elpusztították Vénát. So first they installed him as a king, and then they killed him. Először beavatták királyként, aztán pedig megölték. So sometimes it's asked, okay, so why did they do that? Felmerül kérdés, hogy miért tették ezt? Why did they go through this whole process? Everyone could see that he was terrible. Miért mentek végig ezen az egész folyamaton? Lehetett látni már az elején, hogy szörnyű. First thing is they were merciful, they wanted to give him a chance. Először is, mert nagyon kegyesek voltak, és akartak neki esélyt adni. Sometimes when someone is a particular way, giving them responsibility, giving them empowerment can help them to change their ways. Előfordul az az eset, amikor valaki egy bizonyos módon viselkedik, de hogyha felelősséget kap, vagy felhatalmazást, akkor képes megváltozni. So they had this hope that potentially anyone can change. Szóval ott volt bennük ez a remény, hogy potenciálisan bárki meg tud változni. Second is, because if they just killed him without giving him this chance. És a második dolog, hogyha anélkül pusztították volna el, hogy megadják neki ezt az esélyt vagy lehetőséget, before he committed all these atrocious activities, mielőtt elkövette ezeket a szörnyűséges tetteket, then maybe the populace would have a doubt in the sages. Akkor lehet, hogy az általános emberek közege elkezd kétkedni a bölcseket illetően. Maybe they would accuse them of making a rash decision. Lehet, hogy azzal vádolták volna őket, hogy egy elhamarkodott döntést hoztak. So they had to allow Vena to come to show his colors, true colors. Megengedték Vénának, hogy akkor a valódi színeit kimutassa, vagy kimutassa a valódi fogafehérjét. And then everyone would decide that okay, this is the best course of action, we have to get rid of him. És akkor mindenki értette, és közösen döntötték el, hogy ez a legjobb dolog, amit tudnak tenni az adott helyzetben. So then when Vena's killed, szóval Vénát elpusztítják, and we're back to square one. És akkor vissza az elejére. Yeah, the thieves and rogues are rising up again. Jönnek megint a tolvajok és bűnözők. Now what do we do? És most mi a teendő? What's the solution? Mi a megoldás? Sunita comes. Sunita jön. Who's Sunita? Ki Sunita? The mother of Vena. Vénának az anyja. And of course she's the daughter of Kinek a lánya? of death personified. A halál személyiségének a lánya. So she was a bit of a mystical kind of person. Egy kicsit ilyen misztikus típusú személy volt. And she knew the art of preserving bodies, what we may call today mummification.
És ő tudta a testek megőrzésének a művészetét, vagy tudományát, ezt ma úgy hívnánk, hogy mumifikáció. So she mummified Vena, És preserved his body. Megőrizte Vénának a testét. And in this way, she said there must be some good in this body. És gondolta, hogy valami jónak kell lennie ebbe a testben. Because he was born from a Vaishnava yagya. Mert hogy egy Vaishnava jagjából született. So she had drunk the payas, the sweet rice. Ugye ezt a kedvező édes rist, ezt elfogyasztotta. So there must be some good there as well. Valami jónak kell ott lennie. So they preserved the body. Megőrizték a testet. And they started to churn the body. This was a prescription. They churned the body of Vena. És akkor elkezdték kiköpülni Vénának a testét. First of all, they churned the lower half of the body. Először az alsó testét köpülték ki. So it's understood that the lower half is where all of the negative, the bad things are. Úgy van, hogy az alsó test az, ahol a negatív dolgok vannak. All the impiety is below the navel. It's described. Minden impiety. Impiety. Hogy minden kedvezőtlenség az a köldök alatti részen So található. they churned this lower half. Szóval kiköpülték ezt az alsó testet. And from this churning, a dwarf personality called Bahuka appeared. És ebből a köpülésből egy törpe Bahuka jelent meg. And it was clear from his appearance that all of the impiety had been invested into this person. És nagyon világosan látszott az ő megjelenéséből, hogy minden kedvezőtlenség az ő személyiségében megnyilvánult. And then they kept churning. És akkor folytatták a köpülést. They took the arms of Vena. Fogták Vénának a karjait. And they churned the arms. Kiköpülték a karokat. And from that churning, és abból a köpülésből came Prithu Maharaj. Abból jött Prithu Maharaj. It's interesting, why did they take the arms? Miért pont a karokat? Ez érdekes kérdés. So it's described that in the Vedic system, the head is the Brahmana. A védikus rendszerben ugye a fej az a Brahmana. Arms are the Kshatriyas. A karok azok a kshatriyák. Vaishya, belly. Vaishya az a has. Shudra, legs. Shudrák pedig a lábak. If the various varnas are compared to the parts of the body. Hogyha az emberi test részeihez hasonlítjuk a különböző varnákat, akkor így van a felosztás. So they churned the arms because they needed a Kshatriya. Kiköpülték a karokat, mert egy kshatriyára volt szükség. A Kshatriya who would take care of the kingdom and give protection to the people. Egy olyan kshatriyára, aki tud gondoskodni a birodalomról és menedéket tud nyújtani az embereknek. And so actually two personalities came from the churning of the arms. Szóval két személyiség nyilvánult meg a karok kiküpüléséből. The first was Prithu. Az első Prithu volt. Yeah, he was a Shaktavesh avatar. Egy saktyávés avatár. He had the Palan Shakti, the special power to protect. Különleges képességgel rendelkezett a védelem szempontjából. And alongside him was Archie, his wife. És a felesége, aki ott áll mellett, ő pedig Archie. And she's understood to be an expansion of the goddess of fortune, Lakshmi Devi. Róla pedig elfogadják azt, hogy ő Lakshmi Devinek, a szerencse istennőjének a kiterjedés. So it's amazing these two personalities came from the churning of the arms of the terrible Vena. Nagyon érdekes, hogy ez a két személyiség nyilvánult meg a szörnyűséges Véna karjainak köpüléséből. And the demigods, the sages, the ministers, the populace, everyone began to glorify Prithu and Archie. És a félistenek, a miniszterek, a nép, mindenki elkezdte közösen dicsőíteni Prithu Maharajot és Archit. With beautiful songs and poetry and words. Gyönyörű szavakkal, költeményekkel és dalokkal. He hadn't done anything yet. Még nem is csinált semmit. But they knew, they could just see that this personality, he's the one. De csak egyszerűen látták rajta, hogy na ő lesz az. He's come to give real protection to our people. Ő az a személy, aki azért jött, hogy valódi menedéket, védelmet nyújtson. So like that, many beautiful words of praise that are given there. És akkor nagyon sok szép ima hangzik el. Prithu, first and foremost, Shishidhanita Vijay Garanga ki. Jai. First and foremost, Prithu was very humble.
Először is Prithu nagyon alázatos volt. He wouldn't accept any of the praise. Nem fogadta el ezeket a dicsőítő szavakat. It's very important lesson. Nagyon fontos tanulság. So when we receive, what do we do when we receive praise or glorification? Mit csinálunk mi, amikor dicsőítést vagy elismerést kapunk? If praise leads us to becoming complacent, Amikor dicsőítenek bennünket, akkor az arra késztet bennünket, hogy hanyaggá váljunk. if praise leads us to becoming proud, Hogyha ahhoz vezet, hogy hanyaggá váljunk, hogyha büszkévé tesz bennünket, if praise leads us to becoming inattentive in our duties, hogyha ahhoz vezet bennünket, hogy hanyaggá váljunk a kötelességeink if végzésében, praise leads us to becoming enjoyers, hogyha a dicsőítés, amit kapunk, az élvezővé tesz minket, then all of that praise, all of the appreciation, it can lead to our downfall. akkor mindez a dicsőítés a leesésünkhöz fog vezetni. They say pride leads to a fall. Azt mondják, hogy a büszkeség leeséshez vezet. So whenever we're successful, whenever we receive some praise, we need to learn how to accept it, how to deal with it. Amikor dicsőítést kapunk, akkor azzal meg kell tanulnunk bánni, meg kell tanulnunk azt kezelni megfelelő módon. Srila Prabhupada once said that Krishna tested me 2 times in my life, significantly. Srila Prabhupada mondta egyszer, hogy Krishna 2 alkalommal az életemben nagyon jelentőségteljesen próbatétel elé állított. First of all, Krishna took everything away. Először Krishna mindent elvett. It was a big test. Ez egy hatalmas próbatétel What do you volt. do when Krishna takes everything away? You got Mit nothing csinálsz, left. amikor Krishna mindent elvesz? You have nothing left. Nincs más, nincs semmi. Second test. Második próbatétel, Then Krishna gave me everything. aztán pedig Krishna mindent adott. Then what do you do? Na akkor mit csinálsz? Prabhupada said that the second test was the greater of the 2. Prabhupada mondta, hogy a 2-ből a második volt a nagyobb próbatétel. What do you do when you have everything? Mit csinálsz akkor, amikor mindened van? Krishna is not just looking for the external response, he's also looking for the psychological response. Krishna nem csak a külsődleges válaszreakciót nézi, hanem nézi, hogy belül mi megy. How much do we become independent of him? Mennyire válunk tőle függetlenné. How much do we begin to develop a psychology of being the controller and the enjoyer? Mennyire kezdjük kialakítani azt az elképzelést, mi vagyunk az élvezők és az irányítók. Because when we're endowed with much, with a lot, Mert amikor kapunk sokat, tehát meg vagyunk áldva nagyon sok we dologgal, have to be very careful what do we do with it and how do we deal with that. We have to deal with it in the right way. akkor nagyon óvatosnak kell lennünk, hogy mit kezdünk vele, és hogy azzal az adott dologgal vagy dolgokkal megfelelően bánjunk, egy jó féle módon kell velük bánni. So when we receive praise, Amikor kapjuk a dicsőítést, then we think, this is what I need to become. This is not what I am. This devotee is helping me to understand what I need to become. please say that again. This is not what I am. I need to become this devotee. Amikor valaki dicsőít bennünket, akkor jó azon gondolkozni, hogy ez nem én vagyok, hanem az, amivé válnom kellene. Amit a bakta mond, az igazából az, amivé válnom kellene. When someone praises you, then you understand that this is not my credit. We pass it up. Amikor az ember dicsőítik, akkor megérti, hogy ez nem az ő érdeme, hanem csak egyszerűen tovább ajánlja fölfelé. They say that praise is like a hot potato. Azt mondják, hogy a dicsőítés olyan, mint egy forró krumpli. If I put a hot potato into your hand, what do you do? Hogyha egy forró krumplit rakok a kezedbe, akkor mit csinálsz vele? You keep it? Megtartod? No, you throw it up. Nem, akkor földobod. Yeah? I throw it up to the predecessors. Földobjuk az előttünk lévő ácsárjáknak. I was just saying to before during the break that Isaac Newton, when he was praised, Itt a szünet előtt mondtam ezt, hogy amikor Isaac Newtont dicsőítették, and I mean he came up with some significant theories. és jelentőségteljes elméletekkel állt elő. 500 years later, the world is singing his glory still. 500 évvel később a világ még mindig a dicsőségétől zeng. So when he was praised, then he said Amikor őt dicsőítették, a következőket mondta. that we're all standing on the shoulders of giants. Of Of giants.
Mindannyian óriásoknak a vállán állunk. So I have had vision. I've seen things which maybe others haven't seen. Lehet, hogy van olyan látásom, és olyan dolgot veszek észre, látok meg, amit mások nem képesek. But I can only see because I'm standing on the shoulders of giants. Therefore you can see more. De csak azért vagyok erre képes, mert óriások vállán állok, akkor tudok többet látni. Who are those giants? So many other great personalities who have come before me, who have had so many theories and ideas which I have used in order to develop my own. Kik ezek az óriások? Hát azok a nagyszerű, kiváló személyiségek, akik megelőztek engem korban, és annyi elméletük volt, amiket én összegyúrva, akkor előálltam a sajátommal. Yeah, so and you know, if you're giving a class on Krishna consciousness, hogyha valaki leckét tart a Krishna tudatról, then you understand. I didn't come up with any of this. Akkor az ember tudja, hogy nem én találtam ki ezeket a dolgokat. You know, it's all there. Ez mind ott van. It's like, you know, the scientists, they discovered a new theory. Ugye a tudós körökben az van, hogy egy tudós felfedez egy új elméletet, vagy kitalál egy új elméletet. Or they discover something in the world. Vagy felfedeznek valamit a világban. But you have to understand, they've discovered it. They haven't created it. De meg kell érteni, ők csak felfedezték, nem ők hozták létre. Yeah, we have to. There's a difference there. És van a kettő között különbség. Who's created it? That's the person who's really glorious. Aki teremtette, aki létrehozta, az a személy igazából dicsőséges. They've just found something which is already there. Ők csak találtak valami ami mindig is ott volt. So in the same way, if we're giving a discourse on Krishna consciousness, we haven't created this. Hogyha beszélünk a Krishna tudat tudományáról, hát ezt nem én teremtettem, nem én hoztam létre. That's coming from Krishna and so many other great personalities in our line. Hanem Krishnától jön, és olyan kiváló személyiségektől, akik a tanítványi láncolatban vannak. I'm a plagiarizer. Én csak egy ismétlő vagyok, egy plagizáló. Yeah, in the outside world, a plagiarist is worthy of punishment. A kinti világban, amikor valaki plagizál, az büntetést várhat. In our circles, our qualification is that we're plagiarists. A mi köreinkben ez a mi képesítésünk, hogy plagizálunk. Because we're not meant to come up with something different. Mert nekünk nem szabad előállni valami újdonsággal. Our qualification is that we are giving whatever the acharyas, the great souls, and ultimately Krishna have already given. Hanem nekünk az a képesítésünk, hogy amit a nagy lelkek, az ácsárják és végső soron Krishna adott, azt adjuk tovább. So like that, there are various ways that we have to manage praise in life. Különböző módokon kell kezelnünk az életünkben azt, amikor dicsőítenek minket. And one thing is what we say, and another thing and deeper is what we think and feel. Egy dolog, hogy mit mondunk, de egy másik dolog, hogy mire gondolunk és mit érzünk. I'm not going to take myself too seriously. Nem fogom magam túlságosan komolyan venni. The Vaishnavas are very kind. They're always encouraging. A bakták nagyon kegyesek, mindig bátorítanak. Yeah, this is your greatness because you find something good in a not very good place. Ez a te nagyságod, hiszen találtál valami jó dolgot egy nem túl jó helyen. Yeah, so we have to use this encouragement to become stronger in spiritual life, not weaker. Arra kell használnunk az ilyenfajta bátorítást, hogy ez erősítsen bennünket a lelki életben, ne pedig gyengítsen. So this is the mood that Prithu Maharaj took this praise. Ez volt a hangulata annak, ahogy Prithu Maharaj fogadta ezeket a dicsőítő szavakat. So there's a big celebration. Nagy ünnepség volt. Prithu Maharaj is this self-effulgent acharya. Prithu Maharaj egy önragyogó ácsárja. They talk about, you know, in the future there'll be a self-effulgent acharya who will appear. Ugye beszéltek erről, hogy akkor a jövőben lesz majd egy önragyogó ácsárja, aki megnyilvánul. Who will carry forward the mission of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Aki fogja továbbvinni Sri Chaitanya Mahaprabhunak a mozgalmát. Anyway, so Prithu Maharaj is that self-effulgent king. They coronate him in a huge ceremony. So Prithu Maharaj egy ilyen önragyogó személyiség, akit hatalmas pompával koronáztak meg. So he is considered a Shaktavesh avatar. Őt Shaktyav és avatárnak tekintik. Yes, so there's 6 main different types of avatar. Ugye 6 féle avatárról beszélünk. It's quite small. Elég kicsik a betűk itt. And it's in English. Angolul is van. But the main things are Sanskrit, the titles.
De a címeik, vagy az elnevezések azok szanszkritul vannak. So Sanskrit, it transcends English-Hungarian boundaries. Ugye a szanszkrit az felül áll a magyar és angol nyelv korlátain. Universal language. Ez egy univerzális nyelv. Yeah. So this Shaktavesh avatar is one of the six main types of avatar. Az avatárok 6 fő fajtája közül a Shaktyavés avatár az egyik. The Bhagavatam describes over 350 different types of avatars. Śrīmad-Bhāgavatam 350 féle avatárról beszél. So this chart helps us to kind of categorize them. Ez a táblázat, vagy ez az ábra igazából csak arra való, hogy kategóriákban rendezze őket. So these Shaktavesh avatars, they're specially empowered incarnations. A Shaktyavés avatárok a különleges felhatalmazással rendelkező inkarnáció. And we see that the 4 Kumaras, Látjuk, hogy itt van a 4 kumára. they had this Jnana Shakti. Jnana Shakti. Narad Muni had Bhakti Shakti. Nárada Muninak Bhakti Shaktiya van. Yeah, he was especially empowered with Bhakti. Különlegesen felhatalmazott a Bhaktival. Then Ānanda Dev. Who's Ānanda Dev? Aztán ott van Ananda Dev. Yeah. So he's a snake upon whom Lord Vishnu lays. Ő az az kígyó, akin az Úr Vishnu fekszik. Yeah, so he's called the Bhudharana Shakti. He has a Bhudharana Shakti. Which means that he can hold many universes on his hoods. Olyan neve van, ami azt jelenti, hogy nagyon sok bolygót képes a csukjái megtartani. And then there's Prithu Maharaj who has the Palana Shakti. És ott van Prithu Maharaj. So we say Gopal. Krishna is the protector of the cows. Gopal, ez Krishnának egy neve, azt jelenti, hogy a tehenek védelmezője. Yeah, so Prithu Palana Shakti, the Shakti, the empowerment to protect. Szóval Prithu Maharaj, ő a védelmezésnek a shaktiya, vagy az energiája. To give shelter to the praja, to the citizens. Hogy a birodalom lakóinak védelmet tudjon nyújtani, menedéket. At the coronation, they said to Prithu Maharaj that you're like the sun. A koronázásnál azt mondták Prithu Maharajnak, hogy olyan vagy, mint a fiú. The sun distributes light everywhere. Olyan vagy, mint a nap, aki mindenhova ontja fényét. In the same way, you distribute your mercy everywhere to Hasonló everyone. módon a kegyedet mindenhova szórod. The sages, the great personalities, they said, Prithu Maharaj, you're like the rains. Voltak más bölcsek, akik az esőhöz hasonlították Prithu Maharajot. You nourish everyone, you care for everyone. Mindenkit táplálsz, mindenkiről gondoskodsz. You help everyone to grow. Mindenkit segítesz növekedni. Just like the rains. Mint például az eső. The rains take water from the sea and spread that water to where it's required. A felhő kiveszi az óceánból a vizet, és odaszórja szét, ahol szükség van rá. In the same way, you will make society fair, equal and perfect. Hasonló módon nagyon szépé, igazságossá teszed a társadalmat. Oh Prithu, you're neutral. Ó, Prithu, nagyon nem vagy részrehajló. If you have an enemy, Hogyha van egy ellenséged, but the son is good, de a fia jó, you will reward that son. akkor meg fogod jutalmazni ezt a fiút. But if you have a son De hogyha neked van egy fiad, and he's not good, és ő nem jó, then you'll punish him. akkor megbünteted. This is neutrality. Ez a semlegesség. This is a leader. Ilyen egy vezető. Yeah, so as we see this glorification and we see the activities of Prithu, he's meant to really show us what is an ideal leader. Amikor nézzük Prithu Maharajnak a karakterét, hallgatjuk ezeket az imákat, akkor igazából értjük, hogy ő azért van, hogy bemutassa, hogy mi egy vezetőnek az ideális természete és jelleme. Yeah, so the various qualities of a leader are really exhibited throughout these chapters. Ezekben a fejezetekben megnyilvánul egy vezetőnek számtalan jó tulajdonsága. This is a very important verse. Itt van egy nagyon fontos vers. Hold on. Yes, this verse is very important also. Both. Okay. So this is a famous verse from the Bhagavatam. Ez egy nagyon híres vers a Śrīmad-Bhāgavatamnak. Yeah, so some of you will know. Páran tudjátok is biztos. Yeah, Gururna Sasyat. So one should not become a guru. Okay, well, let's read the, not Sanskrit, the Hungarian first. Maybe Maraji, you can read the Hungarian?
aki nem tudja felszabadítani a gondjaira bízott élőlényeket, akik az ismétlődő születés és halál útját járják, az soha ne legyen tanítómester, apa, férj, anya, vagy imádandó félisten. So one should not become a guru. Az ember ne legyen guru, One should not become a relative. ne legyen egy rokon, One should not become a father. ne legyen apa, One should not become a mother. ne legyen anya, One should not become a demigod. ne legyen félisten, One should not become a husband és ne legyen férj. unless they are able to lead their dependents back to Godhead. Ha csak nem képesek arra, hogy felszabadítsák és visszavigyék a rájuk bízottakat Istenhez. So what is a prime, and remember we're all leaders like we said. Emlékezzünk rá, ezt mondtam korábban, hogy mindannyian vezetők vagyunk. But if anyone is in this category of being any of these 6 things, De hogyha bárki ebbe a 6 kategória egyikébe beleesik, we focus on our external duties. mi sokszor a külsődleges kötelességeinkre fókuszálunk. You know, so if you're a mother, then you have to feed the child, clothe the child, keep them warm, keep them healthy. Ha valaki anya, akkor kell etetni, ruházni a gyereket, egészséges állapotba kell tartani. All of these things are important, Mindezek a dolgok fontosak. but the primary duty De az elsődleges is kötelesség, that one has to be qualified to take the dependents back to Godhead. az elsődleges képesítés annak kell lennie, hogy az ember képes visszavinni a rábízottakat And Istenhez. if one is not able to do this, És ha valaki erre nem képes, then one is not fulfilling their duty properly. akkor az a személy nem teljesíti a kötelességét megfelelően. Strong. Nagyon erős. But this is the goal of life. De ez az életnek a célja. We cannot lose sight of the Nem, most important thing. nem szabad, hogy elfelejtsük ezt a legfontosabb dolgot. They say we have to keep the most important thing. Azt mondják, hogy a legfontosabb dolgot mindig emlékezni kell, hogy az a legfontosabb dolog. It sounds a bit obvious, Kicsit olyan egyértelműnek hangzik, but is it? de az. So, and I just wanted to reflect on this little section. Erre a kicsi részre szerettem volna rámutatni. It's from 4:22:58, 4.22.58. and it describes Prithu Maharaj's qualities. Leírja Prithu Maharajnak a tulajdonságait. Mate, can you read the Hungarian? Prithu Maharaj úgy tett elégedetté mindenkit, ahogy az eső teljesíti minden ember vágyát. Olyan volt, mint a tenger, mert senki sem foghatta fel mélységét, és olyan volt, mint Méru, a hegyek királya, mert tántoríthatatlan volt szándékában. So this really highlights 3 main qualities. Ez 3 fő tulajdonságot emel ki. And this really hit me. 3 qualities of a leader which are very, very important. Egy vezetőnek a 3 tulajdonsága, ami kiemelten fontos. The first is that a leader is selfless. Az első dolog, hogy egy vezető önzetlen. A leader is ready to put others first. Egy vezető kész arra, hogy másokat helyezze maga elé. Number 2, a leader is spiritually deep. Második dolog, hogy egy vezetőnek van lelki mélysége. A leader is very reflective, like the sea, very deep. Olyan, mint az óceán, hogy nagyon mély, hogy nagyon reflektív. And number 3, a leader has fixity of purpose. A harmadik pedig, hogy tántoríthatatlan a szándékában egy Prithu was vezető. very strong. Prithu was very strong. Prithu nagyon erős volt. Yeah, he had great clarity of purpose. Nagyon világos volt számára a saját szándéka, tántoríthatatlan He volt. knew what he wanted. Pontosan tudta, hogy mit akart. He knew what was most important. Tudta, hogy mi a legfontosabb. And he led accordingly. És annak megfelelően viselkedett. So I was reflecting that I think these 3 are really cardinal principles for us all as leaders. Azt gondolom, hogy mindannyiunk számára, akik vezetők vagyunk, ezek nagyon kiemelkedő fontosságú elvek. Number 1, selflessness. Először is önzetlenség. Number 2, deep, spiritually deep. Második, lelki mélység. Because if you want to take people back to Godhead, Mert hogyha szeretnél embereket visszavinni Istenhez, then you yourself have to be meaningfully heading in that direction. akkor saját magadnak tudatosan abba az irányba kell haladnod. But also as we reflect on life, on our experience, on our surroundings,
De ugyanúgy, ahogy mi elgondolkozunk az életen, a környezetünkön, that reflection and contemplation and maybe discussion brings wisdom. akkor az a gondolkozás, a meditáció, reflexió, az bölcsességgel áld meg minket. And that wisdom is very important. És az a bölcsesség, az nagyon fontos. In order to give that to others as a leader. Hogy azt tudjuk adni másoknak. So that depth, like the ocean. Mélység, mint az óceán. And 3, clarity and fixity of purpose. És a harmadik, hogy az embernek tántoríthatatlannak kell lenni a szándékában, a céljában. So we have to ask ourselves as a parent, am I selfless? Am I deep? And am I strong? Szülőként például meg kell kérdeznünk magunktól, hogy önzetlen vagyok-e, elég mély vagyok-e, és hogy tudom-e, hogy mit akarok. As a mentor or guide for someone, am I selfless, spiritual and strong? Hogyha én vagyok valakinek a mentora, vagy a segítője, akkor ott van bennem az önzetlenség, a mélység és ez a fajta erő vagy szilárdság. So like that we have to look at our life, assess. És ilyen módon akkor meg kell vizsgálni az életünket, ki kell értékelni. I think if we embody these 3 qualities, then we can really do great service for others. Hogyha meg tudjuk testesíteni ezeket a tulajdonságokat, akkor nagyon szépen tudunk szolgálni másokat. So leaders must be selfless. Egy vezetőnek önzetlennek kell lennie. Even in modern literatures, actually for the past 20-30 years, there's been this topic of servant leadership. Itt egy vezető önzetlen, és az elmúlt 20-30 évben beszélnek erről rendszeresen, ez a szolgai vezető. That leaders must serve others. A vezetőknek szolgálniuk kell másokat. And if we meditate a lot on ourselves, hogyha nagyon sokat magunkon meditálunk, then you feel that it repels people. Akkor lehet érezni, hogy az eltaszít embereket. Who likes selfish people? Ki szereti az önző embereket? Who likes narcissistic people? Ki szereti a narcisztikus embereket? It has this effect of repulsion on others. Van ez a hatás, hogy így taszítanak embereket. Yes, you know, we want, if someone comes into a group of people, and what do? They talk about themselves. Ugye amikor valaki bejön egy közösségbe, akkor mi történik? Magáról fog beszélni. And then slowly you see that group kind of disperse. És akkor azt lehet látni, hogy az a csoport lassan, de biztosan feloszlik. Yeah. So, however, that person who's always meditating on others, Hogy válni egy olyan személy, aki mindig másokon meditál? Meditating on the well-being, the success and the growth of other people. A jólétén, a növekedésén és a fejlődésén meditálni másoknak. That person will attract people. Egy ilyen személyiség vonz másokat. Others want to take guidance and shelter of them. Mások akarnak majd tőle iránymutatást és segítséget kérni. So a leader will never be attractive to others unless he's selfless. Egy vezető sosem lesz vonzó mások számára, hogyha nem önzetlen. The moment subordinates see selfishness, they want to distance. Amint az alárendelt személyek megérzik ezt az önzőséget, akkor azonnal elhatárolják magukat, vagy eltávolodnak. Or even worse, rebel. Vagy még ami ennél is rosszabb, akkor fellázadnak. Yeah. So second, leaders must be deep, they must be spiritual. Második ugye, hogy a vezetőknek mélynek kell lennie, és nagyon lelkinek. That means first and foremost they must have a clear vision of the goal of life. Először is kell, hogy nagyon világos, tiszta legyen számukra a kép az élet céljával kapcsolatban. And they have to be meaningfully going in that direction themselves. És tudatosan, jelentőségteljesen kell saját maguknak haladniuk ennek a célnak az elérésében. Lord Ram was the supreme personality of Godhead. Ráma, Úr Rámachandra, ő az Istenség legfelsőbb személyisége volt. He was the greatest leader, he was the king. Ő volt a legnagyobb vezető, király volt. Great opulence. Hatalmas gazdagságba veszte. But he would still always take guidance and counsel from the sages. De mindig, minden alkalommal kikérte a bölcsöknek a tanácsát, és elfogadta az iránymutatást. He was showing the example. Mutatta a példát. That no matter how great a leader you are, függetlenül attól, hogy valaki mekkora vezető, you have to constantly be developing and nourishing yourself.
mindig kell, hogy az ember táplálja magát és töltse magát. Otherwise, how will you benefit others? Máskülönben hogyan tudunk mások javára lenni? How will you be able to give something of benefit to others? Hogyan tudsz adni valamit másoknak, ami másoknak a javát szolgálja? Because the purpose of a leader is not to just materially advance, but to really spiritually advance. Mert egy vezetőnek nem csak az a szándéka, hogy anyagi szempontból fejlődjön, hanem igazából lelkileg is. And the third thing, a leader must be strong. És a harmadik dolog, hogy egy vezetőnek erősnek kell lennie. It's tough being a leader. Nehéz dolog vezetőnek lenni. And of course, we said we're all leaders in our own way. És említettük ezt, hogy a magunk módján mindannyian vezetők vagyunk. If you're a mother or a father, then the children get older. Hogyha az ember apa vagy anya, akkor a gyerekek idősödnek. And they begin to become independent. És elkezdenek függetlenedni. Disagree with you in your ways. Elkezdenek nem egyet érteni veled és azzal, hogy csinálsz dolgokat. If you're a guru in a spiritual institution, then good luck to you. Hogyha egy lelki tanítómester vagy egy lelki intézményben, akkor sok sikert kívánok. You get all sorts of situations. Mindenfajta helyzetbe kerül az ember. Amongst it all, you have to stay strong. De mindezek közepette erősnek kell maradni. You have to be very, very resilient. Nagyon ellenállónak kell lenni. People will be negative, people will criticize. Az emberek negatívak lesznek, kritizálni fognak. People will be ungrateful. Emberek akkor hálátlanok lesznek. Sometimes you'll turn around, you'll think, I'm doing so much, I'm giving so much. Néha az ember azt gondolja, hogy annyit adok és annyit megteszek. I'm being selfless. És önzetlennek lenni. I have spiritual depth. Nekem ott ez az önzetlenség, ott van a lelki mélység. And I tick all the boxes. Kipipáltam az összes dolgot. But people don't appreciate. De senki nem értékeli. People don't realize how much I'm trying to give. Az emberek nem látják, nem fogják fel, hogy mennyit adok. They don't value it. Nem értékelik. What do you do? Akkor mi a teendő? You carry on. Folytatod. You have to continue. Folytatni kell. You have to continue doing your duty, continue doing the right thing. Folytatni kell a kötelességet, folytatni kell a helyes dolgot. So resilience is potentially one of the most important qualities of a leader. Ez az ellenálló képesség, ez az egyik legfontosabb tulajdonsága egy vezetőnek. Not easy. Nem könnyű. Much easier just to let go. Sokkal egyszerűbb csak elengedni dolgokat. But those people who navigate through life, even through the difficult times, and remain strong. De azok az emberek, akik átnavigálnak az életen, még a nehéz időkben is, és erősek maradnak. They're the ones who really end up doing great things more often than not. Azok az emberek végül azok, akik hatalmas dolgokat visznek véghez. Easy to become fatigued. Nagyon könnyű belefáradni valamibe. Frustrated. Nagyon könnyű frusztráltá válni. Discouraged by others. Azt mondani, hogy mások elvették a lelkesedésemet. But if we like Mount Meru, one remains fixed. De hogyha az ember olyan, mint a Méru-hegy, akkor szilárd marad. Keeps going. Csak folytatja, megy tovább. And then great things can be achieved. És akkor nagy dolgokat lehet elérni. Once Bhakti Swarup Damodar Maharaj, he was a Prabhupada disciple. Egyszer Bhakti Swarup Damodar Maharaj, aki Prabhupádnak a tanítvány. He was in charge of BI, Bhaktivedanta Institute, scientific preaching. Ő a BI-nak, vagy a Bhaktivedanta Intézetnek volt a vezetője, ami egy ilyen tudományos prédikálásra foglalkozó szervezet. He was sitting next to Srila Prabhupada. Prabhupád mellett ült. And so many people were coming in and meeting Prabhupada. És annyi ember jött, hogy találkozzon Prabhupáddal. One devotee came in. Jött egy bakta. And he explained that there's all sorts of financial problems in New York. Akkor elkezdett beszélni a New York-béli pénzügyi nehézségekről. And they discussed, and then he left. Megbeszélték, aztán elment. Next person walked in. Következő ember besétált. And he informed Prabhupada that so-and-so leader has compromised his principles in South America. What do we do?
Akkor jött egy következő szem, és akkor mondta, hogy ez és ez a vezető feladta az elveket Dél-Afrikába valahol, hogy mi a teendő. They discuss it, Megbeszélték, and then he leaves. aztán elment. Then another person comes in. Jön még valaki. The government is giving us problems somewhere in Europe. Akkor Európában a kormányok akkor nehézségeket állítanak elénk. So many headaches are coming as a result. Nagyon sok fejfájás jön belőle. Devotees are disturbed, some are leaving. Vannak bakták, akik megzavarodnak, vannak el is hagyja a mozgalmat. So they discuss things. Akkor megbeszélték. Problem after problem after problem. Probléma, probléma, probléma. And if anyone has been involved in leadership in the institution, then you can at least relate to this. És hogyha valaki volt már egy intézményben, vezető helyzetben, akkor ehhez tud valamennyire viszonyulni, vagy érti ezt. Bhakti Damodar said, you know, I'm in charge of BI. Bhakti Damodar Maharaj mondta, hogy tudod, én vagyok ennek az intézetnek a vezetője. And I thought that I had problems. És tudod, azt gondoltam, hogy nekem vannak problémáim. I thought I had to constantly deal with problems. Én azt gondoltam, hogy nekem folyamatosan egyfolytában problémákat kell kezelnem. But Srila Prabhupada, now I'm realizing that you're all constantly dealing with problems and not just small problems. My problems look tiny in front of your huge problems. De hogy Prabhupád most így a jelenlétedben rájövök arra, hogy neked folyamatosan mennyi problémával kell szembesülni. How are you managing this entire institution behind your desk in one place? Itt az asztal mögül, hogy hogyan irányítod ezt az egész szervezetet. Prabhupada said, I never see problems. Prabhupád mondta, hogy én sosem problémákat látok. I only see service to my spiritual master. Én csak szolgálatot látok, amit a lelki tanítómesteremnek ajánlok. So this was his vision. Ez volt az ő látásmódja. And this is how he remained sane amongst all of this insanity. És így maradt józan mindezen őrültségek ellenére. Fixed purpose. Nagyon tántoríthatatlan volt, szilárd volt a szándékában. I'm here to serve my spiritual master. Azért vagyok itt, hogy szolgáljam a lelki tanítómesteremet. Yeah, so many problems, but this is my clear vision and goal. Vyavasyatmika buddhi. Annyi minden van, de ez az én célom. Yeah. So this is what a leader is. Ilyen egy vezető. A leader has that strength and clarity. Vezetőnek van ez a szilárdsága és tisztánlátása. And great determination to keep going. És nagy eltökéltsége, hogy folytassa. So we see in this quote that Prithu Maharaj, he had all of these wonderful, amazing qualities. Szóval lehet látni ebben az idézetben, hogy Prithu Maharaj milyen csodálatos tulajdonságokkal rendelkezett. And in this way we can really gain insight into what it means to be a leader. És akkor kapunk bepillantást abba, hogy igazából mit jelent vezetőnek lenni. Are there any questions? Van-e kérdés? Yes, bro. That you mentioned that there's this principle of being like Mount Meru. Említetted, hogy van ez az elv, hogy olyannak kell lenni, mint a Méruhegynek. And maybe there are some hindrances coming from that person saying like, oh, this is not good, this is not good, and they don't see that I'm trying to do so many things. Nem értem. Like you mentioned that you mentioned that maybe people don't value how much I give. Right. Yes. Lehet, hogy emberek nem értékelik azt, hogy mennyit adok. But in this case you continue whatever. De még mindig akkor egy ilyen helyzetben is az ember folytatja. And in such a case, how do I assess what I'm doing is actually right and it is something worth pursuing and it is good to continue? De akkor hogyan tudom felmérni azt egy ilyen helyzetben, hogy amit csinálok, az igazából jó és érdemes arra, hogy folytassam? Number one, we have to decipher between things which are, there's primary things and then there may be secondary things. Szóval vannak elsődleges dolgok, vannak másodlagos dolgok. I may go out on book distribution and day 1, terrible. Day 2, terrible. Day 3, worse. Lehet, hogy mondjuk kimegyek könyvet osztani, első nap szörnyű, második nap szörnyű, harmadik nap még rosszabb. But do I continue? De folytatom?
Sure. Persze. You know, because this is the Yuga Dharma. Miért? Mert ez a Yuga Dharma. This is our most important activity. Ez a legfontosabb tevékenység. It's a primary activity. Elsődleges tevékenységünk. And then there may be other things which are more secondary in nature. És lehet, hogy vannak olyan dolgok, amiknek inkább másodlagos a jelentősége vagy a természete. Prabhupada tried many different preaching strategies. Prabhupada nagyon sokféle prédikálási stratégiát megpróbált. Many different approaches and ideas came up. Nagyon sokfajta megközelítés, vagy megközelítés feljött. You know, they say that Prabhupada was in New York and he was just riding on the tube. Ugye mondják ezt, hogy Prabhupada ott volt New Yorkban és csak utazott a metrón. And he's going back and forth. És csak ment oda-vissza. At the beginning. Az elején. What is he doing in the tube? Mit csinál a metrón? Just observing people. Csak figyelte az embereket. And just seeing how they move. Csak figyelte, hogy hogyan mozdulnak. How they walk, how they talk, how they interact. Figyelte, hogy hogyan ülnek, hogyan járnak, hogyan beszélnek, hogyan lépnek interakcióba egymással. How they dress. Hogyan öltözködnek. And from that you can tell a lot about people. És az alapján nagyon sokat lehet megmondani az embereknek. And this was helping him to mold his approach in his preaching. És ez segítette őt abban, hogy ezt beleépítse a prédikálásába. To really understand how to infiltrate these people. Hogy igazából megértse, hogy hogyan tudja megközelíteni ezeket a személyeket. In Australia, Ausztráliában. They had problems. They had a lot of opposition from the authorities. Ott Ausztráliában sok volt a nehézség, a hatóságoktól sok akadály érkezett. So, okay, put it aside. Just give them prasad, feed them. Jó, akkor tegyünk mindent félre, akkor csak etessétek őket, adjatok nekik prasádamot. You know, they were in Africa. They were preaching, and they were doing book distribution. But they weren't so interested in book distribution. Afrikában ott prédikáltak, de nem annyira érdekelt embereket a könyv, mert ott könyvet osztottak. But when it came to kirtan, de mikor a kirtanra került a sor, oh my God, they can dance like anything. Úgy tudnak táncolni, mint senki más. So Prabhupada said, give them kirtan, give them prasadam. Prabhupada mondta, hogy csak adjatok nekik kirtant és prasadamot. So I just said, book distribution is a fundamental activity. Ugye az előbb mondtam, hogy a könyvosztás az alapvető tevékenység. Prabhupada said later. Prabhupada mondta, könyvek majd később. With the books, they'll get hold of the philosophy after, when they become attracted. What is going to build the faith? Good food, good music. Akkor már később fognak megismerkedni a filozófiával, de először a vonzalom alakuljon ki bennük, és ez mitől fog megnyilvánulni? Finom étel, jó tánc. So, there's certain thing, we have to be intelligent. Intelligensnek kell lennünk. And time, place, circumstance. Helyidő, körülmény. Guidance is very important. Ez az iránymutatás, elfogadás, ez nagyon fontos. Blessings are very potent. Az áldásoknak nagyon nagy ereje van. We should understand that before we engage in any significant activity, we should seek the blessings of seniors. Meg kell értenünk, hogy bármilyen dologba kezdenénk, aminek jelentősége van, akkor először kérnünk kell a felettünk lévő személyeknek az áldását. When we're forming plans for anything significant, then we should look for guidance from seniors. Amikor valami jelentőségteljes dologgal kapcsolatban terveket készítünk, akkor mindig kell idősebb vagy érettebb, fejlettebb személyektől tanácsot kérni. Who to look for guidance from? Kitől kérjünk tanácsot? One. Először is. Those who have experience. Akiknek van tapasztalata. They may be younger than you. Lehet, hogy fiatalabbak nálunk. Younger in age, younger in Krishna consciousness. Fiatalabbak korban, Krishna tudatban. But experience is powerful. De a tapasztalatnak hatalmas ereje van. And that's superiority. Ez felsőbbrendűség. And number two is, so that's understanding what to do, how to do on the external level. That experience is a great teacher. Those who have experience are a great source of knowledge and wisdom. Szóval akiknek ott ez a tapasztalat, ők a tudásnak igazából a forrásai, akik értik ezt, hogy adott helyen, időben, körülményben mit kell csinálni. And number two, those to gain blessings from those who are spiritually superior. És a második dolog, akik lelkileg fölöttünk állnak, nekik megkapni az áldását. Because Krishna's mercy follows those
who receive it from Krishna's representatives. Mert Krishna kegye azokat követi, vagy találja meg, akik Krishnának a képviselőit követi. So, blessings are very potent. Az áldásoknak nagyon erősek. The prayers and the honest well wishes of seniors are very, very potent. Az imák és a idősebb baktáknak az áldásaiban hatalmas potencia van. And it can make all the difference. Ezen állhat vagy bukhat a dolog. The second is the most important. A második a legfontosabb. Even if we don't have the right plans or ideas. Még akkor is, hogyha nincs meg a megfelelő ötletünk vagy tervünk. Krishna Shakti Vinanahi Traptara Pravartan. Without Krishna's mercy, success is not possible. Krishna kegye nélkül a siker lehetetlen. And Krishna's mercy comes particularly through his Vaishnavas. És Krishna kegye kifejezetten a Vaisnavákon keresztül száll alá. So I think we have to be introspective. Azt hiszem, hogy ilyen befelé tekintőnek kell lennünk. We have to be sensitive to Krishna's direction. Érzékenynek kell lennünk Krishna iránymutatásaira. And yeah, is that good, Prabhu? Ez így jó? Hare Krishna. Hare Krishna. Anyone else? Yes. Valaki más? Jelenlegi helyzetünkben lehet, hogy vannak ugyanilyen szituációk, hogy valaki több emberre is hozhat iránységet okoz több embernek, nyilván nem fogjuk megölni, és akkor ilyenkor hogy lehet gondolkozni, vagy hogy kell gondolkozni, hogy sértőnek se legyünk, de hogy valahol ez mégis Krishna rendezése, hogy lehet az akkor túlmenni, hogyha tényleg több személy is így látja, hogy nehézséget okoz. So in the case of Vena Maharaj, he was killed and removed. But in today's time, this case can also come up that there's one personality giving trouble to others. And of course, we're not going to kill that person, but still how we should think about it, not to committing offenses, but to how to deal with the situation. Do you want to say in Hungarian so it's good for them? Igen, hogy Véna király esetében látjuk, hogy őt eltávolították a trónról, megölték, amikor nehézséget okozott, de hogy napjainkban vagy mostanában, hogyha van egy személyiség, aki sokaknak nehezíti meg az életét, vagy ilyen problémákat okoz, akkor nyilván nem fogjuk megölni, de akkor mit lehet tenni, hogyan kell gondolkozni, hogyha nem akarunk sértést elkövetni, vagy hogy kell kezelni ezt a helyzetet. Vena was really bad. Véna ő igazából nagyon rossz volt. And he was very obviously just terribly bad. Ő csak nagyon-nagyon nyilvánvalóan egyértelműen rossz volt. So, you know, on one hand was, okay, no, a bad leader is better than no leader at all. És persze ott van az elv, hogy egy rossz vezető jobb, mint hogyha nem lenne vezető. But he brought so much negativity with him. De annyi negativitást hozott magával. With just that one positive of having someone a leader. Ahhoz képest, hogy ugye volt az a pozitív aspektusa, hogy akkor legalább van egy vezető. But it just didn't weigh up. És ez nem volt egyenlő a mérleg. So they had to kill him. Szóval meg kellett, hogy öljék. Killing is very extreme. Az ölés vagy gyilkosság az egy nagyon extrém dolog. Sometimes you do see leaders who have power and influence. Lehet néha látni vezetőket, akiknek ott van a kezében hatalom vagy befolyás. And you can see they're either just not qualified for it. És néha látod, hogy más személyek egyszerűen csak nem képesítettek rá. Or you know they're not doing good things. Vagy tudod azt, hogy nem csinálnak jó dolgokat. And sometimes I've sat there and just thought, how is it that he keeps going? És akkor néha így ültem és gondolkoztam, hogy tudja még mindig folytatni, vagy hogy van neki engedve, hogy folytassa. How is it that Krishna hasn't removed them already? Hogy lehet az, hogy Krishna még nem távolította el? It's like Srila Shiv Pramaj said about one of the ex-presidents, recent ex-presidents. He said,
he just keeps going. US president. Srila Shiva Maharaj said about one that you recently experienced. Srila Shivaram Maharaj ezt az Amerikai Egyesült Államok egyik volt elnökéről mondta, hogy csak megy tovább, csak csinálja ugyanúgy. And he said, it's karma. He's got Hogy karma. And on the basis of his karma, he's just going and going and going. És a karma alapján akkor csak megy és megy előre. And when the karma runs out, és amikor kifut a karma, then he'll be gone. Akkor csak el fog tűnni. But right now he's just working on karma. De most akkor a karma alapján, vagy a karma erejéből megy. So in the same way, sometimes you see with certain leaders, okay, they have a certain position and they hold on to it for what seems like too long. És akkor lehet látni, hogy vannak vezetők, akik csinálnak egy dolgot, és úgy néz ki, hogy a helyzetüket túl hosszú ideig őrzik meg. So there's so many other forces at play. Szóval annyi fajta erő van jelen ebben a dologban. Krishna knows what's happening. De Krishna tudja, hogy mi történik. And ultimately Krishna allows someone to be in a position of power. És végső soron Krishna engedélyezi, hogy valaki hatalmi helyzetben legyen. And Krishna removes that power when it's time as well. És Krishna vonja vissza ezt a felhatalmazást, amikor annak eljön az ideje. So sometimes someone's, you know, they're going, they seem untouchable. Lehet, hogy akkor lehet látni, hogy valaki csak megy, és ilyen érinthetetlennek tűnik. Shishadhanita Vijay Guranga ki. Jai. And you know, now is their time. És akkor lehet tudni, hogy na, ez most az ő idejük. That time runs out. De az idő, az kifut. And for everyone it runs out, if not, you know, while they're alive, then when they die, then it runs out. Nothing's permanent. És semmi sem állandó, szóval előbb-utóbb mindenkinek kifut, lehet, hogy ebben az életében, lehet, hogy csak a halál pillanatában, de végül mindenkinek. But sometimes you see people have a certain influence or power and you know that it's not good, but then it's for a matter of time. És van olyan, hogy akkor embereknek van egy bizonyos hatalom a kezükben, és látod, hogy ez nem jó, és csak mennek tovább, de ez csak időkérdés. If it's not based on selflessness, hogyha nem az önzetlenségen alapul, if it's not based on real depth of spirituality, hogyha nincs ott a lelkiségnek ez a mélysége, if there's not a higher purpose or a goal, hogyha nincs egy magasabb rendű cél vagy rendező elv, then it's not sustainable. Akkor nem fenntartható. It's not satisfying to Krishna. Akkor ez nem teszi elégedetté Krishnát. That person won't be an instrument through which real good can be exercised. Egy ilyen személy nem tud eszköz lenni abban, hogy valódi jó nyilvánuljon meg. And then it will last only so long. És akkor csak bizonyos ideig tart. Like you read about Muhammad al-Fayed. Muhammad? Al-Fayed, the Harrods owner. You read about that? A Harrodsnak a tulajdonosa. Muhammad al-Fayed. Yeah. Anyway, I mean, he was owning Harrods, but doing all sorts of terrible things. Ugye akkor vezette ezt a Harrodsot, de annyiféle szörnyűséges dolgot csinált. And it's only after he left his body did these things really come up. És csak miután elhagyta a testét, ezek a dolgok akkor derültek ki. But they received their result, their reaction in the next life. De a következő életben biztos, hogy meg fogja kapni ennek az eredményét. Krishna's laws are irrevocable. Krishnának a törvényei megkerülhetetlenek, visszavonhatatlanok. It's okay, Manoj? Ez így jó. But the question also goes that how we can avoid being critical or committing offensive. Szóval az is arra is irányít a kérdés, hogy egy ilyen helyzetben akkor hogy kerüljük el, hogy kritikussá váljunk. Yeah, it depends on the situation. Függ a helyzettől. Someone may make a few bad decisions. Előfordul, hogy valaki rossz döntéseket hoz. Are they worthy of our eternal hate? És szóval attól, hogy valaki rossz döntéseket hoz, akkor kiérdemli a mi örökké tartó gyűlöletünket? Sometimes I've been in situations where I'm looking at a situation, I see management decisions and I think, my God, how can they make such a decision?
Néha így fogom a fejem, amikor látok döntéseket, és felteszem magamba a kérdést, hogy Atya Úristen, hogy hozhatnak ilyen vezetői döntéseket. That makes absolutely no sense at all. Semmilyen értelmet nem lehet benne felfedezni. How can they ever be leaders? Like, who put them in that position? Ki rakta őket ilyen helyzetbe, hogy lehetnek egyáltalán vezető? And what do they think? Like, they should themselves take them out of the leadership positions. Ők saját magukat kéne, hogy eltávolítsák a vezetői helyzetből. But then I talk to someone and I find out that the obvious choice, the obvious solution is not possible because there's just complication. És akkor beszélek valakivel, és megértem azt, hogy a nyilvánvaló döntés az lehetetlen bizonyos körülmények miatt. And then the second most obvious good choice is also not possible because of these circumstances. És a más körülmények miatt pedig a második legjobbnak tűnő megoldás sem lehetséges. And the third and the fourth and the fifth and the sixth. És negyedik, ötödik, hatodik. Not possible because. Nem lehetséges, mert emiatt és emiatt és emiatt. And then you end up having a really bad solution, but it's the only possible solution. It's the best of a really bad bunch. És akkor csak van egy rossz döntés, de az a rossz döntése még az összes rossz közül talán a legjobb. Life and decisions can be complicated. Az élet és a döntések néha nehezek. So I think we have to be, as followers, we have to be understanding of the difficulty of leadership. As followers, we have to be understanding of the difficulties that come with leadership. Amikor követők vagyunk, akkor fel kell, hogy mérjük, meg kell, hogy értsük a vezetéssel járó kihívásokat, nehézségeket. And always understand and remember that we don't have the full picture. És mindig kell arra emlékezni, hogy nekünk nincs meg a teljes kép. Have I been in a leadership position? Voltam már vezetői helyzetben? And if I haven't, then I don't know what it is, and I don't know what the experience is. Hogyha még nem, akkor fogalmam sincs, hogy ez mit jelent, és nem tudom, hogy ez milyen tapasztalat. And the complications that come with it. És nem tudom azokat a nehezítő dolgokat, amik együtt járnak vele. So to help myself to try and digest things. Szóval kell adni időt magunknak feldolgozni, megemészteni dolgokat. And thank Krishna that I'm not in the position of having to be, you know. És meg kell köszönni Krishnának, hogy én nem vagyok olyan helyzetben, hogy ilyen szintű nehéz döntéseket kell hoznom. So I think the majority of situations can be dealt with in that category. Azt gondolom, hogy a helyzetek legtöbbjékével egy ilyen módon lehet viszonyulni. A legtöbb helyzetben egy ilyen módon lehet gondolkozni. I see few situations where the person is just bad. Néhány olyan helyzetet látok, amikor a döntéshozó személy egyszerűen csak rossz. Most of the time they're devotees and they're trying to do their best. Volt olyan idő, amikor bakták voltak, és csak próbálják a tőlük tehető legjobbat. And they make mistakes. És hibákat követnek el. So do I. Én is. So I think we have to also to maintain a unity. There's so much strength in unity and community. A közösségben hatalmas erő és egység tud megnyilvánulni. We have to try and maintain that collectivity. Ezt az összefogást vagy kollektivizmust, ezt próbálnunk kell megőrizni, fenntartani. At the same time, when there is an issue, ugyanakkor, amikor van egy ügy, or there is a bad decision, vagy van egy rossz döntés, then there should be means and channels by which we can voice those problems. Kéne, hogy legyenek módszerek vagy lehetőségek arra, hogy hangot tudjunk adni ezeknek a dolgoknak. And to be able to put things right when necessary. Azért, hogy helyre tudjunk tenni dolgokat, amikor arra van szükség. So criticizing means I'm talking to my friends, I'm talking to others, spreading that this happened and this was bad because there's nothing constructive that comes from that. Ugye a kritika az azt jelenti, hogy történik valami, és akkor ennek elmondom meg annak a barátomnak, és akkor csak pletyka zajlik, de nincsen semmi konstruktív, ebből nem születik megoldás.
a higher mode of dealing with these situations. Egy magasabb minőség, ahogy egy ilyen helyzettel bánni lehet. A madhyam approach Mondjuk egy madhyam megközelítés. is not that I talk to X, Y, and Z about issue A, B, and C. Az nem az, hogy XYZ-vel beszélek az ABC dolgokról, But that I deal with, I speak to and seek to understand. hanem inkább az, hogy beszélek, és ott van bennem az a vágy, hogy meg akarom érteni. You're a reasonable leader, you've been doing this for long enough, you're Krishna conscious. Te egy képesített vezető vagy, elég régóta csinálod ezt, Krishna tudatos vagy. I don't understand. Nem értem. Please help me to see why this decision was made, and I see that there's other things which seem not to have been taken into consideration. És kérlek, akkor avasd be abba, hogy miért született egy ilyen döntés, mert itt vannak olyan dolgok, amikkel kapcsolatban úgy gondolom, hogy nem lett figyelembe véve a döntés során. Please help me to understand. Kérlek, segíts megértenem. And then that creates more of an atmosphere for mutual respect and understanding. Ez létrehozza a kölcsönös megértés és tiszteletnek a hangulatát. So much, it's a good topic, Jó great téma. question. And we've got a few more slides to go through. Van még néhány dia, amit szeretnék megmutatni. So, Prithu is running the kingdom. Szóval Prithu vezeti a királyságot. Everything's running smoothly. Minden gördülékenyen folyik. You have a Shaktivesh avatar in charge of the planet. Egy Shaktyavés avatar vezeti a bolygót. It's all, things are sailing along. Minden szépen megy a maga útján. But then, there's a problem. De aztán támad egy probléma. So even when a representative of Krishna is in charge, even then there's problems. Szóval még akkor is, amikor Krishna képviselője a vezető, akkor is vannak problémák. The people come to the king Az emberek jönnek a királyhoz, and they say that we don't have sufficient food grains. és mondják neki, hogy nincs elég gabonánk. You're a great king, pious, righteous, perfect. Te egy nagy király vagy, nagyon jámbor és igazságos. You're protecting the citizens wonderfully. Csodálatosan véded az alattvalóidat. But we don't have enough food. De nincs mit ennünk. We're starving. Éhezünk. How can this be happening under your rulership? A te királyságod ideje alatt ez hogyan történhet meg? Mother Earth is not providing for us sufficiently. A földanya nem ad nekünk megfelelő táplálékot. So first of all, Prithu Maharaj said, maybe we're not serving Mother Earth sufficiently. Először Prithu Maharaj azt mondja, hogy talán nem szolgáljuk megfelelően földanyát. As they looked into the situation, Prithu Maharaj saw that actually they're doing everything as they should. De amikor Prithu Maharaj közelebbről megvizsgálja a helyzetet, akkor látja, hogy mindent megfelelően csinálnak. So then Prithu Maharaj said, okay, if Mother Earth, if we're doing everything to serve her and she's not reciprocating, then we have to reprimand her. De akkor mondja, hogy jó, de hogyha mi mindent megteszünk, hogy földanyát elégedetté tegyük, és ő ezzel nem viszonoz, akkor helyre kell őt igazítani. So Prithu Maharaj went chasing after Mother Earth. So Prithu Maharaj földanya nyomába eredt. Mother Earth became very fearful. Földanya nagyon megijedt. This great Raja Rishi, great king is chasing after me. What do I do? She was fearful. Ugye nagy Raja Rishi király akkor üldöz engem, akkor mit csinálják? Nagyon félt. So then Mother Earth turned into a cow. Földanya egy tehénné változott. She thought, he's a great king, he won't kill a cow. Egy nagy király nem fog egy tehenet megölni. So Mother Earth, the cow is running, and Prithu Maharaj is chasing. Földanya tehén formájában akkor menekül, Prithu Maharaj pedig a nyomába üldözi. But Prithu Maharaj was ready to kill this cow. De Prithu Maharaj kész volt arra, hogy megölje ezt a tehenet. Mother Earth asked, how can you even think about killing a cow? És Földanya megkérdezte, hogy merül fel benned egyáltalán, hogy megölj egy tehenet. Prithu Maharaj said that you have the responsibility for providing all of the necessities for society, but you're not. És mondta neki, hogy nézd, neked van ez a felelősséged, hogy a társadalom számára biztosítsd a megfelelő feltételeket, és te ezt nem teszed meg. You're not performing your duty. Nem végzed a kötelességed. So the Mother Earth in fear said, okay, I'm ready to surrender to you and do whatever you say.
És akkor földanyám mondta, hogy kész vagyok meghódolni neked, és azt teszem, amit mondasz. Tell all of the great personalities to come in the form of a calf. És akkor minden nagy személyiség jöjjön borjú formájában. So all of these personalities came in the form of a calf, and they were milking the cow. És mindezek a nagy személyiségek jöttek, akkor borjuk formájában, és megfejték a tehenet. When the cow sees calves, then naturally she becomes very abundant and giving. Amikor a tehén meglátja a borját, akkor természetes módon akkor nagyon bőséges lesz a teje, és nagyon adni akar. They brought various pots and edényeket hoztak. And all sorts of very wonderful opulences came from Mother Earth. És annyiféle kedvező dolog megnyilvánult földanyától. Yes, the Swayambhuva Manu came also. Jött Swayambhuva Manu. And many great demigods. Nagy félistenek jöttek. And they gained great riches from Mother Earth. És földanyától akkor nagy gazdagsághoz jutottak. So Prithu Maharaj was very adept at dealing with issues. Adept. Expert. Prithu Maharaj nagyon szakértője volt annak, hogy hogyan kezeljen helyzeteket. Next story that's described, chapters 19 and 20. A 19-20-as fejezet, akkor a következő történetet meséli el. Prithu Maharaj was performing great sacrifices. Prithu Maharaj hatalmas áldozatokat mutatott be. He embarked on doing Ashvamedha yagyas. Ashvamedha yagják végzésébe kezdett. These yagyas are very complex, very arduous to perform. Ezek a yagják nagyon összetettek és nagyon nehéz őket bemutatni. Great wealth is needed for them. There's a huge yagyashala. Hatalmas vagyonra van szükség, óriási yagyashala kell hozzá. So many great sages, brahmins are needed. Brahmanákra van szükség, bölcsekre. So much ghee and sandalwood, firewood, so many things are needed. Rengeteg gíre és szantáfa, tűzifára, szóval nagyon sok dologra. So he performed 99 of these Ashvamedha yagyas. Bemutatott 99 lóáldozatot. A lot of time, effort and energy went into it. Rengeteg időt és energiát fordított rá. So then who got scared? És ki ijedt meg? Indra. Indra. Indra has performed 100 Ashvamedha yagyas. Indra ő 100 Ashvamedha yagyát mutatott. Just like we say 16 rounds. It's magic. 16 kör, ez ilyen varázsszám. 100 Ashvamedha yagyas is magical. Ugye 100 Ashvamedha yagya az is ilyen varázslatos. So Prithu Maharaj was aiming for 100. Prithu Maharaj is ezt a 100-at tűzte ki célul. Yeah, so he got to 99. És eljutott 99-ig. And everything was smooth. És minden rendben volt. But then when he was performing the 100th yagya, then Indra thought, my God, he's going to equal me. És amikor a 100-at kezdte bemutatni, akkor Indra a fejéhez kapott, hogy Úristen egyenlő lesz velem. He'll gain my power. Megkapja az én felhatalmazásomat. Maybe he'll take over my kingdom. Lehet, hogy átveszi az én birodalmamat. I have to stop this. Ezt meg kell állítanom. So in the Ashvamedha yagya, one key part of the yagya is that they have a horse. És ennek az Ashvamedha yagjának van egy ilyen része, amikor van egy ló. And they allow the horse to run wild. És megengedik a lónak, hogy vadul, szabadon fusson. And it's clear for everyone to see there's some sort of sign that shows that this horse belongs to this king. És van a lovon egy jelzés, ami világossá teszi, hogy a ló az melyik királyhoz tartozik. And wherever that horse runs free, that land is owned by the king. És ugye az a ló, aki szabadon szalad, bármilyen földre jusson, akkor az a királyhoz kell, hogy tartozzon. And if anyone stops the horse, captures the horse, és bárki, aki megállítja a lovat, vagy megfogja a lovat, then that is implicitly a challenge to the king. Akkor az kihívást intézett ezáltal implicit módon a király felé. Opposing his superiority over that land. Megkérdőjelezve a fennhatóságát egy adott földterület fölött. And then a fight will ensue. És biztos, hogy harc lesz a vége. So Indra came along. So Indra jött. But he came dressed as a renunciate. De úgy jött, mint egy lemondott személy. He thought they won't fight with a renunciate. Mert ugye egy lemondott személlyel nem szoktak harcolni. Saffron, you know. Ugye sáfrányba öltözött. One of the other benefits of saffron. Ez az egyik plusz előnye a sáfránynak. So he came along in saffron and he stole the horse. Jött sáfrányba és ellopta a lovat.
and he ran away with the horse. És akkor elszaladt a lóval. So then, where's the horse gone? Eltűnt a ló. So then Pramaj asked one of his sons, who's called Vezetői. Prithu Maharaj megkérte az egyik fiát, akit úgy hívtak, hogy Vezetői. He said, go and find this horse. Mondta neki, menj, találd meg ezt a lovat. So Vezetői, he found Indra with the horse. Vezetői megtalálta a lovat Indránál. And he took the horse back to his father. És visszavitte a lovat az apjához. Second time, they let the horse go. Második alkalommal is elengedték a lovat. But Indra was determined to De Indra stop nagyon the eltökélt volt, sacrifice. hogy megállítsa ezt az áldozatot. So again, he stole the horse. Másodszor is ellopta a lovat. And then Vezetői was sent again, and he took the horse back. És Vezetőit újra elküldték, aki visszavitte a lovat. Happened the third time. Harmadszor is megtörtént. Prithu said, kill him. Prithu mondta, öld meg. So Prithu went himself to kill Indra. Szóval Prithu saját maga ment, hogy megölje Indrát. As he was going, amikor ment, Brahma came. Jött Brahma. And he said, why are you so fixed on doing 100? És Brahma mondta, miért vagy annyira rákattanva erre, hogy bemutasd a századikat? You know, imagine you I don't know, 15 and a half rounds. And then someone says, why complete 16? No. Képzeld el, hogy akkor 15 és fél kört japáztál, és akkor valaki meg így felteszi a kérdést, hogy miért kell ez a 16? Miért kell, hogy meglegyen? Just drop it, don't worry. Csak hagyjad, felejtsd már rá. There's got a few more mantras left. Hát csak már egy pár mantra hiányzik. Anyway, so you know, but this is 99 Ashwamedha Yagyas. So itt már 99 Ashwamedha Yagjáról beszélünk. Yeah, almost 100. Majdnem 100. Brahma says, forget it, leave it. Brahma mondja, hogy hagyd az egészet, felejtsd el. Drop it. Hagyd abba. You don't need to do 100. Nem kell, hogy bemutasd a századikat. And Prithu was like, but. Prithu nem értette. But then he explained, you're a Vaishnava. Mondta neki, te egy Vaishnava vagy. These are all dharmic principles. Ezek mind a dharmának az elvei. This Ashwamedha Yagya, you don't need to worry about it so much. Az Ashwamedha Yagyák miatt nem kell annyit aggódnod. You're a Vaishnava. Te egy Vaishnava vagy. That transcends all of these principles. Ami felülírja ezeket a más elveket. Indra is just an insecure person. Indra csak egy önbizalomhiányos személy. What to do? Mit tegyünk? You be satisfied with your 99, don't worry about completing the 100. Te elégedett leszel a 99-el, nem kell neked a 100. What would you say? Te mit mondanál? Let me just do 100. Hadd csinálja már meg a 100-et. But Prithu was satisfied. He said, okay, you're the Lord, you're the Creator, I accept. De Prithu elégedett volt, mondta, hogy te vagy a teremtő, elfogadom. So Krishna was very happy, he was very satisfied with Prithu. Szóval Krishna nagyon elégedett volt, és nagyon elégedett volt Prithuval. So what do we learn from this pastime? Ebből a keftelésből mi a tanulság? In our lives there will always be people who are insecure. Az életünkben mindig lesznek olyan személyek, akik önbizalomhiányosak. Indra represents that person. Szóval nem magabiztosak önmagukban, és Indra képvisel egy ilyen személyt. Who's just insecure. Aki csak insecure, mi a legjobb szó? Bizonytalan. Yeah. Right. So this is one sure way to spoil your life: competing and comparing. Ez egy jó lehetőség elrontani az embernek az életét, amikor ilyen személyekkel valaki versenyre száll. Yeah. Competing and comparing with others. Amikor összehasonlítjuk magunkat és versenyzünk másokkal. We should compete. Persze kell versenyezni. With yourself. Saját magunkkal. Try and do better than you did before. Próbálj meg jobban teljesíteni, mint korábban. But competing and comparing and criticizing, these are 3 C's. Cancers of the mind. Van ez a 3 C betűs, ugye ez angolul kijön, hogy competing, versenyezni, összehasonlítani magunkat és kritizálni másokat. Szóval ezek ilyen mételyek. Yeah. And in life you see that even parents, they want to compete through their children. És
még szülőkön is lehet ezt látni, hogy a gyerekükön keresztül akarnak versenyezni. They want their children to be better than their friends' children. Akarják, hogy a gyerekeik jobbak legyenek, mint a barátjaiknak a gyerekei. So why do those parents feel that way? Because inside there is a fundamental insecurity which they're trying to fill. És miért? Mert legbelül azokban a szülőkben van ez a fajta bizonytalanság, önbizalomhiány. Yeah, so we all have this need to feel accepted. Mindannyiunkban ott van az az igény, hogy el legyünk fogadva. To feel acknowledged. Hogy elismerjenek minket. To feel valued. Hogy legyünk értékelve. But it comes out in a very unhealthy way in some De people. néha ez nagyon egészségtelen módon nyilvánul meg. When it's unhealthy, then it comes out in terms of competing and comparing. És amikor ilyen egészségtelen, akkor ilyen versenyzésbe és összehasonlítgatásba nyilvánul meg. And it leads an individual to being very dissatisfied with life. És ahhoz vezet, hogy az egyén nagyon elégedetlenné válik az életében. And this is what Indra represents. He had so much. És ez az, amit Indra megtestesít, mert ugye neki nagyon sok mindene volt. But he's so disturbed by the idea that someone may be better than him. De nagyon megzavarta annak csak a gondolata is, hogy valaki jobb legyen nála. So he's willing to go to such great lengths in order to destroy that plan. És nagyon messzire hajlandó volt elmenni annak érdekében, hogy megzavarja a Prithu Maharajnak a tervét. On the other side, Prithu Maharaj represents someone who is really connected with the Lord. A másik oldalról pedig Prithu Maharaj egy olyan személyt képvisel, aki nagyon szoros kapcsolatban van az Úrral. If we understand that Krishna has accepted us, Krishna loves us. Hogyha tudjuk, hogy Krishna elfogadott bennünket, Krishna szeret minket. Krishna really appreciates us. Krishna igazából értékel bennünket. Then that gives us strength and a security. Akkor az ad erőt és biztonságot. Then there's no sense of envy towards others. És akkor nem merül fel a mások iránti irigység. Then there's no sense of competition with others. És nem fogunk versenyre kelni másokkal. Then there's no need to prove oneself to others. És nem lesz szükség arra, hogy így bizonygassuk másoknak, hogy kik vagyunk. Then there's no need to draw attention to yourself. És nem lesz szükség arra, hogy az ember magára irányítsa mások figyelmét. Because I know that Krishna loves me. Mert tudom azt, hogy Krishna szeret. And that's what really counts. És ez az, ami végső soron számít. So that connection with Krishna allows us to be more healthy in our interactions with others around us. Szóval ez a kapcsolat Krishnával az, ami segít nekünk abban, hogy a másokkal való kapcsolatainkban egészségesen vegyünk részt. Yeah, so Prithu and Indra are very much examples of two opposites here. Indra és Prithu, ő két ellentétnek a példái, vagy a megtestesítői. Prithu instructed the society in many aspects of life. Prithu a társadalmat nagyon sok aspektusból tanította, oktatta. And then ultimately about the goal of life. És végső soron tanította őket az élet végső céljáról. How to achieve the goal of life. Hogyan kell elérni az élet végső célját. And then himself, Prithu, number one, when the Kumaras came. És amikor jöttek a kumárák, they're very young. Nagyon fiatalok. 5 years old. 5 évesek. But he's washing their feet. De mossa a lábukat. Because he understands, number one, he's giving respect to the sages. Mert először is érti, hogy tiszteletet kell adni a bölcseknek. They are the mind-born sons of Brahma. Ők Brahmának az elméjéből született fiai. They're some of the oldest personalities on the planet. Az egész bolygón a legidősebb személyek egyikei. Prithu is showing the perfect example. Prithu a tökéletes példát mutatja. He's a Kshatriya, he's showing respect to the Brahmanas. Kshatriyaként tiszteletet mutat a brahmanák felé. He's a Shaktavesh avatar. Egy Shaktyavés avatár. They're also Shaktavesh avatar, as we saw before. They're also ők is Shaktyavés avatárok, ahogy láttuk korábban. But he's showing them respect. De mutatja a tiszteletét. Yeah, this is his strength. Ez az ereje. Giving respect to others is a strength. Tiszteletet adni másoknak az egy erő. Not being able to do that
is a sign of weakness. Hogyha valaki ezt nem tudja megtenni, az egy gyengeségnek a jele. So they had a wonderful conversation. Szóval volt egy csodálatos beszélgetésük. And then we hear about how, like any good ruler, És akkor beszéltünk arról, hogy mint minden jó irányító vagy vezető, Prithu retires Prithu visszavonul, and he goes to the forest elmegy az erdőbe, and he engages in great austerity and penance és komoly lemondásokba és vezeklésekbe fog. and becomes fixed in absorption in the Lord. És elmerül az Úrról szóló gondolataiban. And his body set alight in mystic perfection. És misztikus tökéletességben meggyullad a testen. And his very chaste queen, Archie, És a nagyon hűséges királynője Archie, she enters into the fire ő belép a tűzbe, voluntarily. önként, Yeah? And they both went back to Godhead. és mind a ketten visszamennek Istenhez. So this whole topic about sati, Szóval itt van Satinak a története, when the wife enters into the funeral pyre of the husband. amikor a feleség belép a férnek a halotti mágiájába. The British actually outlawed it in India. A britek, ugye ez a sati, ez a ritus, és a britek ezt megtiltották Indiába. Betiltották. Number one, because they had no idea, like, how can this be humane? Először is, mert elképzelni sem tudták, hogy ez hogy humánus. But number two, and rightly, because it was forced. És a második fő oka igazából az volt, hogy akkor már erőltették ezt a dolgot. This is not forced. De ez nem egy erőltetett dolog. And then they went back to Godhead. És visszamennek Istenhez. And going back to Godhead is the ultimate living happily ever after story. És visszamenni Istenhez az a boldogan éltek, amíg meg nem haltak történetnek a valósága. I mean, this is a dream. They lived happily ever after. Ugye ez csak egy álom, hogy akkor boldogan éltek, amíg meg nem haltak. But it is just a dream. De ez csak egy álom. Right? It's a nice idea. Ez egy szép elképzelés. But this is the reality. De ez a valóság. We all want to live happily ever after. Mindennyian szeretnénk boldogan élni az örökké valóságig. Okay, so it's 1 o'clock. 1 óra. These are the leadership qualities. Sorry, this is in English. Ezek a vezetői tulajdonságok, angolul van a táblázat. Bit of practice. Egy kis gyakorlás. I know I need to practice my Hungarian. Kell majd gyakorolnom a magyar nyelvet. But these are some of the wonderful leadership qualities which we see described of Prithu Maharaj in the Bhagavatam. Ezek azok a csodálatos vezetői tulajdonságokat látjuk megnyilvánulni Prithu Maharajban, amiket a Bhagavatam leír. And it's wonderful to focus on some of these qualities. És nagyon csodálatos ezen tulajdonságokon meditálni. And work on developing them more and more in ourselves. És dolgozni azon, hogy ezt egyre jobban és jobban megnyilvánítsuk magunkban. So then we can offer the best service that's possible. Hogy a legjobb szolgálatot tudjuk ajánlani, amire csak lehetőségünk van. And really help others also. És hogy másokat is tudjunk segíteni. So very beautiful, instructive lessons and insights. Nagyon csodálatos tanítások és leckék. So we heard in today's session about King Anga. Szóval a mai alkalommal beszéltünk Anga királyról. Looking for a son. Aki akart egy fiút. Eventually through great efforts he has Vena. És nagy erőfeszítések árán végül születik egy fia, Véna. Who turns out to be more of a curse than a blessing. Akiről kiderül, hogy inkább egy átok, mint egy áldás. Frustration comes. Jön a frusztráció. From material desires. Az anyagi vágyakból. And then Vena is a tyrant, a terrible person. És Véna egy zsarnoki, szörnyű személyiség. Who's eventually killed off by the sages. Akit végül elpusztítanak a bölcsek. And from the churning of his body comes. És a testének a köpüléséből Prithu megnyilvánul. Yeah, and then Prithu's wonderful rulership is described. Prithunak a csodálatos uralkodásáról olvashatunk. So 3 main personalities: Anga, Vena, Prithu. Szóval itt van 3 személyiség, Anga, Véna és Prithu. Again, I say this often, that if we just have a structural understanding what is going on, who are the persons, what is the story,
it gives us a handle over the Bhagavatam. What are these 11 chapters about? Ezt szoktam így mondani, hogy amikor ismerjük ezeket a személyiségeket, ismerjük a történetüket, akkor az segít abban, hogy meg tudjuk ragadni a Bhagavatamot, miről szólnak ezek a fejezetek. So if I ask you, what is the first 7 chapters of the Bhagavatam about, you'll tell me? Hogyha megkérdezem, hogy miről szól, mondjuk a 4. ének kapcsán, miről szól az első 7 fejezet, akkor mit fogtok mondani? Shiva. Shiva Daksha. Akkor Shiva Daksha. Yeah. 8 to 12? 8-tól 12-ig. Dhruva. Dhruva. Everyone remembers Dhruva. Mindenki emlékszik Dhruvára. Yeah. And then 13 to 23? És aztán 13-tól 23-ig. Prithu Maharaj. And then next week? És következő héten? Következő hét utáni héten? Yes, 2 weeks' time. 2 hét múlva. We will hear about... Akkor miről fogunk hallani? Prachina Bharishat. Prachina Bharishatról. Who is also a king. Aki szintén király. But he's missing one key ingredient. De egy fő összetevő hiányzik belőle. He's very materially driven. Nagyon anyagian motivált. Very desirous for material life. A materialista élet iránt óriási vágyai vannak. But he's missing the spiritual essence. És hiányzik az életéből a lelki eszencia. And you can't give what you don't have. És nem tudsz adni olyan dolgot, ami neked sincs meg. So he's not able to provide his praja, his citizens with proper spiritual guidance. A rábízottaknak, a birodalom lakóinak nem tudja megadni azt, amire igazából szükségük van. And we'll be hearing about how Narad Muni comes. És hallunk majd arról, hogy Nárada Muni megérkezik. He intervenes. Közbelép. And gives him sublime spiritual guidance. És nagyon emelkedett lelki iránymutatásban részesít. Which transforms his life. Ami megváltoztatja az életét. So that is 2 weeks today. Akkor mához képest 2 hét múlva lesz. Same time, same place. Ugyanitt, ugyanekkor. Thank you so much. Nagyon szépen köszönöm. And I wish everyone a wonderful. Please come next week for the Holy Name Festival. Kérlek, hogy gyertek jövő héten a Szent Név Fesztiválra. And I wish everyone a wonderful Krishna conscious time. És csodálatos Krishna tudatos időt kívánok nektek. Chanting the holy names. Énekeljétek a szent nevet. And reading and studying the Bhagavatam. Olvassátok és tanulmányozzátok a Bhagavatamot. These are the 2 main things in our lives. Ez a 2 fő dolog az életünkben. And if they're not, they have to become. Hogyha nem azok, akkor azzá kell, hogy váljanak. Chanting the holy names. Az Úr szent nevének éneklése. Entering into that chanting. Belépni ebbe az éneklésbe. There is nothing better. Nincs semmi, ami jobb lenne ennél. And then number 2 is Bhagavatam. És a második, az pedig a Bhagavatam. Entering into Bhagavatam. Belépni a Bhagavatamba. And really finding the nectar in these pages. És megtalálni a valódi nektárt ezeken az oldalakon. Allowing Bhagavatam to reconstitute our psychology. Megengedni a Bhagavatamnak, hogy újra rendezze a pszichológiánkat. Everything here is ultimately pointing towards Krishna, Krishna, Krishna. Itt végső soron minden Krishna felé mutat. This is not leadership principles for the world. Ez nem vezetési elvek az egész világ számára. It can be used in that way for preaching, maybe. I've seen devotees do that. Persze, prédikálási célból lehet arra használni, láttam baktákat, akik ezt csinálják. But the purpose of this is that every one of us is a leader and we have to be Krishna conscious and give that to others. De a lényeg ennek az, hogy mindannyian vezetők vagyunk, nekünk saját magunknak, Krishna tudatosnak kell lenni, és ezt kell adnunk másoknak is. That is real good. Ez a valódi jó. That is a real contribution to the world, to society. Ez a valódi hozzájárulás a társadalomhoz és a világhoz. So let us really take shelter of Bhagavatam. Szóval vegyünk igazából menedéket a Bhagavatamnak. Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki. Jai. Shishidanitai Vijay Gauranga ki. Jai. Bhavana Sundar Shishirada Sham Sundar ki. Jai. Srila Prabhupada ki. Jai. Nittai Gaur Premanandi. Hari Hari Bol. Ānanda Caitanya Prabhu ki. Jai. Gaura Bhakta Brinda ki. Jai.